Három vendégoktató érkezett szerencsére hozzánk, ha engedjétek be, hogy bemutassam. Krisztof Moravszky, területi képviselő Lengyelországból, és Jacek Berovszky, műszaki vezető szintén Lengyelországból, valamint Patak Tamás, senior szakmai specialista, KMX technikus. Vele már találkozhattatok szerintem, és Szále Nóra fogja a fordítást nekünk biztosítani, hogy gördülékeny legyen. Elején szeretném tisztázni, hogy hogy hívják, lehetne tegező viszonyt kezdeni, az kicsit gördülékeny, ha valakinek van ellenvetése, akkor nyugodtan szóljon. Jó, köszönöm szépen. Azt mondja, a mai oktatás ugye Integra központ programozásáról fog szólni. Ugye bemenetek, kimenetek beállítása, kezelő hozzáadása. Ugye vannak itt bővítők, a CU 220-nak a fölprogramozási installálása és az ETH modulnak a fölintegrálása. Ugye hogyan tervezzünk meg egy Integra rendszert, és a végén Patak Tamás úrtól az új termékek és fejlesztési irányok bemutatása következik. Ugye asztalonként egy riasztóközpontot helyeztünk el a bővítőkkel együtt. Ugye mindenhol találunk egy USB-es átalakítót, vagy egy laptopra lesz szükség minden asztalnál, ugye, és úgy fog zajlani. Az oktató urak ugye itt a kivetítőn a projektoron mutatják lépésről lépésre a dolgokat, ti követitek, és valószínű, hogy sikeresen fog zárulni a mai nap. A végén mindenki egy oklevéllel lesz gazdagabb, azt mondja, így van, azt mondja, előadás ugye most 9-től elkezdjük, másfél óránként be fogunk iktatni egy ilyen kisebb szünetet, egy ilyen kafé breaket, amit mindenki ad egy kávét, egy kicsit felfrissülhet. Délbe szeretettel várunk mindenkit egy ebédre, itt a mellettünk lévő két helyiségbe, és az körülbelül egy 45 perces szünet lesz, és haladunk tovább, ahogy a téma engedi, kb. Egy másfél óránként fogunk egy ilyen szünetet tartani. A vége az oktatásnak egy olyan 4-5-öt, ahogy végzünk az anyaggal, úgy fogjuk befejezni. A vezetőségnek hogy hívják, akciója, az, aki itt van most jelenleg az oktatáson, azoknak mindenkinek a boltban lévő SATEL termékekre, ami most megtalálható, 36%-os kedvezményt kapnak, ha tudtok vásárolni. Ez ugye a már regisztrált vendégeknek is ugye egy jó akció, hát aki meg még ilyen végfelhasználó esetleg, vagy most van itt nálunk először a boltban, annak meg mindenféleképpen jó. Azt mondja, nem is húznám nagyon tovább az időt. A kezdő programozási oktatást Jacek Berovszky fogja tartani, műszaki vezető, és akkor ha valami kérdés van, akkor válaszolunk, jó? Köszönöm szépen. I understood only one word, akció. Azt hittem, csak egy pár szó lesz. Okay. He has introduced you and told the people what we are going to do for today, and we're going to have breaks in after every 1.5 hour. We'll finish at about 4-ish. Hello everybody, my name is Krisztof Moravszky from SATEL company. It's a great pleasure to be here with you and our friends from Moscow. Today we will show you how to program Integra control panels. Training will be led by my friend Jacek Berkowski. Hello. Jacek, stage is yours. Bemutatta nektek saját magát, és elmondta, hogy az Integra központ programozásáról fogunk ma tanulni, és Jacek Berovszky fogja nektek az összes okosságot elmesélni ma délután. Igen. Hello, I'm Jacek. I'm very happy that I can be here with you and introduce you the programmation of the Integra control panel, our most advanced and powerful tool. I hope later on after the training you will say that it's quite nice and quite easy to do. The plan is that we will start from the scratch and at the end of our training we will be able to connect to our panel with the mobile application and do some extra features on it. Tehát megint elmondta, hogy ő Jacek,
És nagyon örül, hogy itt lehet, ezt egyébként Krisztof is mondta korábban. Szeretné elmondani nektek, hogy egyébként valószínűleg nektek is az lesz a tapasztalatok, hogy ez egy nagyon egyszerűen és könnyen használható eszköz. Az alapoktól indulunk, de a végére képesek lesztek mobil alkalmazással csatlakozni, és egyéb extrákat is megismerni. Yeah, I think we can start with the practical part of our meeting. Akkor kezdhetjük a találkozónk gyakorlati oldalával. In front of you, every table has prepared the set of the Integra 32 panel. Minden asztalon van egy előkészített Integra 32-es panel. The number in the name means what is the maximum amount of inputs and outputs that you can expand in the panel. A szám a névben azt jelenti, hogy mennyi a bemenetek és kimenetek maximális száma, amit a panelhez hozzá lehet rakni. Of course, in our offer we have the bigger ones as well. So the biggest one is 256 inputs and outputs. Ugye a legnagyobb, ami nekik most létezik, az a 256-os, tehát 256 darab ki- és bemenet csatlakoztatható. So you can easily fit the Integra solution to your needs, starting from some small houses, flats, and at the end you have very big offices or even banks. Ugye ezzel, hogy a 256-os a legnagyobb, gyakorlatilag a legkisebb háztól a legnagyobb intézményig, akár irodákig, bankokig, bármilyen szükségletetekhez hozzá tudjátok csatolni az Integra rendszert. I think we will go with the introduction, how the board looks like. You have all the equipment connected, so you don't need a screwdriver. I will just shortly, briefly introduce the board and try to explain what is where. Először nézzük meg az alaplapot, most, hogy minden elő van készítve nektek, úgyhogy most kivételesen nem lesz szükségetek csavarhúzóra, nézzük meg, hogy néz ki egyáltalán ez az eszköz. It's a switch now, right? Yes. Yes. So this is. So this is the PCB. The same you have on this metal box in front of you. Tehát ez ugyanaz, amit a fémdobozban magatok előtt láttok. On the PCB itself, it's 8 inputs dedicated to connect the detectors. 8 kimenet van, amit mutatott az érzékelők csatlakoztatásához. Bemenet. If you would like to have those 32 inputs, you will use the expanders. So each expander has additional 8 inputs. Hogyha 32-t szeretnétek használni, 32 bemenetet, akkor ugye bővítőnként 8 bemenettel tudtok dolgozni. On the board we have also 8 outputs, 2 outputs here and 6 here. Van még másik kettő lent, igen, de azért csak inkább javíts hatszor. Tehát van másik 2 kimenet alul, és másik 6 pedig az oldalán, ahogy látjátok. The difference is those outputs are low current, so the open collector type of output, it's only give you the COM. Tehát a különbség a kimenetek között az az, hogy amit az oldalán láttok 6 darabot, azok gyenge áramú kimenetek. The maximum load is 50 milliamps. 50 milliamperes a maximum terhelhetőség. On the board you have also 2 high current outputs up to 2 amps. 12 volts, so standard output that you can connect, for example, siren. Az alsó kettő pedig maximum 2 amperes lehet, ahol például szirénát tudtok csatlakoztatni. Tehát ugye ez erős áramú kimenet. We have the AC connector, so the PCB itself has the power supply. You need to connect 18 AC volt from the transformer. Tehát a 18 voltos táppal tudjátok a bal alsó sarokban a 2 oldalon vagy 2 csatlakozón keresztül megtáplálni az alaplapot. The power supply has the power supply for the battery, for the charging the backup battery. Tehát a tartalékaksi töltéséhez ott fölmutatta a csatlakozókat.
There is also the small battery on the top on the board. This is the battery to keep the time, we can say. So this is for the RAM memory, so the same as on the PC, it keeps the time. Hát van egy pici elem a tetején ennek az egész lapnak, ami pedig ugye gyakorlatilag az idő, tehát arra való, hogy az időre emlékezzen az alaplap, illetve a RAM memóriának a energiaellátását biztosítja. On the right side, we have connection for the PSTN line and the voice synthesizer. Not so used at those times. Mostly we will use the SMS or push notifications, but the board itself has the connection if you need it, if you need to use in some specific options. Okay. A jobb felső sarokban látok telefon és hangszintetizátor csatlakozót, ezt általában kevesebbet használjuk, mert SMS kommunikáció meg egyébek vannak, de ez is elérhető. We have also the connection from the COM to KPD, DTM, CKM, so 4 connections. Van 4 csatlakozó a COM-tól a CKM-ig, amit a kezével mutat, tehát a közötti csatlakozók. So here we connect all the keypads that we have in the system. Ide lehet csatlakoztatni a rendszerben lévő minden billentyűzetet. The keypads means so the keypad with the LCD display. Tehát akár egy LCD-s kijelzős billentyűt, Ethernet module, vagy az Ethernet modul, or GSM module. vagy a GSM modul. Or touchscreen display, for example. Vagy akár érintő kijelzős képernyő. Yeah, in our offer we have a very wide range of the keypads according to your needs, starting from the rubber style up to the touchscreen 7-inch touchscreen keypad that you can customize as you wish. Tehát a kínálatban ebből a gumis nyomógombos LCD-s kijelzős billentyűzettől kezdve akár az érintőképernyőig mindenféle lehetőséget megtaláltok. Mindenféle ilyen eszközzel készültek, hogy a szükségleteiteknek megfelelő billentyűt lehessen választani. The second part of the connections, starting from COM to CK. Tehát a csatlakozók második szakasza a COM-tól a CK-ig. We have the connection for the expander zone, output expanders, and also the keypad, the partition keypads that control only one partition, with the proximity reader as well. So those are the expanders. Ide lehet a bővítőket csatlakoztatni, például a zónóbővítőt, a kimenetbővítőt, a partíció billentyűzeteket, ami csak egy partíciót tud irányítani, illetve a proxy olvasót. In our case, for the expansion bus, we have connected the wireless expander for the wireless devices. Jelen esetben mi most egy vezeték nélküli bővítőt csatlakoztattunk ide. Okay, so I think that's all about the board, so we can go with the practical thing. Ennyi volt az alaplap, és akkor most mehetünk a gyakorlatilasabb oldalra. Is there a few words about the RS port? Yeah, I Még egy forgot. pár szót féltük Tamás arra, hogy az RS-portról is beszéljünk, And the rest of és a RS-ekvomról is. Yes, so RS port for the communication with the computer to program. So most important in our case, but you will discover it later on. Tehát, hogy hát igazából ez volna ma a legfontosabb, hogy a számítógéppel együtt tudjuk programozni a dolgot, ehhez jó az RS-port, és egyébként majd fogunk erről később beszélni. Elsősorban lehet. Yeah. And the pins reset that allows you to enter to the service mode without the code. Or if the installer block this functionality, it allows you to restore factory settings. Tehát még van az újraindítási tüskék, vagy tehát azok a érintkezők, oké, amit
lehet arra használni, hogy visszaállítsuk akár a gyári beállításokat, illetve a telepítő blokkolhatja. Ez a Nem, tehát ugye, hogyha a telepítő blokkolja azt a építkezőbe történő hozzáférést, akkor lehet visszaállítani a panelt. Hallottátok? Ugye egyébként ugye a service módban lehet belépni a segítségét, vagy kód ismerete nélkül. Okay, we put it together. Okay. So, Yeah. So we have everything connected. For example, on the installation, you have connect everything. So what we will do now? tehát minden össze van kötve a telepített, az asztalon telepített eszközöknél, és amit most tenni fogunk, We will go to the service mode and start the necessary things. And how to do it? The default service code is 1, 2, 3, 4, 5. Belépünk most majd a service módba, megcsináljuk a szükséges dolgokat. Alapértelmezetként a service code, az alapértelmezett servicehoz 1, 2, 3, 4. 5. Az 5-nél már gondolkoztam, hogy elkezdem a mondatot. Jó, hogy figyeltek! On the keypad we have two important buttons, star and hash. Két fontos gomb van, a csillag és a kettős kereszt. When you see date and time, Amikor a dátumot és az időt látjátok a kijelzőn, star means I will go to the menu. a csillag ilyenkor azt jelenti, hogy belépek a menübe. Hash means I will go to the menu to arm the system. A kettős kereszt pedig azt jelenti, hogy bemegyek a menübe, hogy élesítsem a rendszert. I will go to the menu with the star. Menübe megyünk a csillaggal, az 1, 2, 3, 4, 5 után. When we are in the menu, when you're doing some options, choose something. Mikor a menübe vagy és opciókat választasz, Star is a cancel. a csillaggal törlöd, Hash is okay. a kettős kereszttel okézod le a műveletet. So, in your keypad, please enter the service code and then the star. Akkor légy üssétek be a service kódot a billentyűzeteken, és aztán nyomjátok meg a csillagot. And find the service mode. Keressétek meg a service módot. Service mode. Yes. And activate it. És aktiváljátok. Which means OK with the hash. Yes. Tehát ugye az OK gomb, azaz a hash, kettős kereszttel. When you will activate it, you will get this icon with the branch. That means yes, you are in the service mode. Tehát ha aktiváltátok, akkor a csavarkulcs vagy a villáskulcsos ledecske villogni fog, hogy beléptetek a service módba. I hear almost everyone is in the service mode now. Úgy hangzik, hogy majdnem mindannyian már a service módba vagytok. There's something wrong in the first table. Okay, okay. If there will be some questions or the problem, ask. So we Ha will go bármi and gond, probléma van, vagy kérdés, akkor szóljatok. try to fix it. És megpróbáljuk megjavítani. Igen, ugyan, pontosan vannak A belépés átmenketten megy, a csillagba belépünk, a szerkőzt. És a szervő végét pászkál, mindig ezzel fogadom el. Oké, például elfogadom, a szervőt beállt, akkor lejönnek a nyílra, gondolom, ugye? Yes. Mondom, hogy az. We will do some things and then I will leave the service mode later on.
Hát ezt érdemes most lefrissíteni, mert volt olyan filmben, amíg nem kommunikáltál róla. Így volt. Tudom, az egy. 16 squares that we can use for the letters, but I'm not sure if letter is one square, but it looks like that we have one square. Én nem tudom a különbséget. Ma most már tudom, mi a különbség. Hát a kettesnek Very difficult to guess. Már elmondtam, hogy hát az egyes az bonyolult a probléma. az a kettes. Do we have the service mode? Everyone? Sikerült mindenhol beállítani a service módot? Igen, Sounds yes. Okay. Now we are searching for the many restarts. És keressük az újraindítás menüt. I cannot read it, so it's quite difficult for me. Ja, That's it. Just restart. Restart. Újraindítások feliratot fogtok látni. Nagyon bonyolult. Yes. Mindent áll lesz a következő, amit mindent visszaállít. Confirm with the hash. Erősítsétek meg a kettős kereszttel ezt a mindent visszaállítást. And the panel will ask again, are you sure you want to do that? Yes. És megint megkérdezi a panel, hogy mindent vissza akartok állítani, és akkor azt mondjuk neki, hogy igen. Mert úgy is kell, mert ugye nincs benne a panelban, és Az igen, azt az I betűvel, azaz, hogy az egyessel. igen, akkor tudok is feladni. After we do this, use the star button to go back to the start of the service. Amikor ez megtörtént, akkor a csillaggombot nyomogassátok, amíg vissza nem értek a szervizmódba. itt a visszaállítás vége, ugye? Jól láttam? Igen. És akkor lejön a szerviz vége, szervizmód beállítás. Akárhányszor nyomhatod, sípol, mint az őrült, de nem történik ennél több. Wait, it says you should. It's okay. Too fast end the service mode. Gyorsabban dolgozott, mint ahogy ki tudott volna lépni az eszköz a szervizmódból, úgyhogy most ránk van parancsolva a szervizileg, hogy várjunk. Nem? Egyelőre maradjatok szerintem. No, second is like construction. Yeah. Okay. Hardware? Yeah. That's restarts. Second, hardware restart. Or Equipment maybe? yeah. Pedig maradj itt benne. Yeah, it could be. Could be, okay. Change the station. Mert ugyanazt, hogy beállítani nem... A structure. Okay, structure. A szerkezet visszaállítás menüpontot kéne megtalálni. In service mode, És utána visszalép. Ez frame-ből függő igazából, mert please search for the menu. Szerkezet. Keressétek meg a szerkezet feliratú dolgot. Sorry, szerkezet. Így When you confirm with the hash, Ha megerősítitek a kettős kereszttel, there is a hardware. és akkor fölírja, hogy hardware, Látod így? Identification. so in A hardware buszba it kötött says hash. eszközöket A hardware-nél nyomtok egy kettős keresztet, és akkor kiírja az azonosítás szót. Then identification hash. Az azonosításnál megint kettős kereszt, And we have LCD keypad identification. és akkor meglátjátok az LCD kezelő azonosító feliratot. Hashtag. No, wait. És amikor megjelent ez a kettős kereszttel, megerősítek, és amikor megjelent ez a felirat, akkor várunk, és ő azonosítja az LCD kezelőket. nullásnak az egy. So why for we do something like that, the identification process? Tehát miért csinálunk azonosítási eljárást? So when we connect the keypads or other equipment to the panel, Amikor a panelhez csatlakoztatjuk a billentyűzetet vagy más eszközt, during the identification process, the panel reads
the unique serial number from the device. A panel leolvassa az eszköznek az egyedi azonosító sorozatszámát. And when someone will try to connect some other keypad modified by the electronics, the panel will detect it. És ha valaki mondjuk egy módosított billentyűzetet akar erre később csatlakoztatni, akkor az eszköz észre fogja venni, hogy itt valami bigli van. And give you the alarm, the tamper alarm. The keypad is not recognized by the system, so someone is trying to mess with our installation. És ugye riasztást küld a rendszer, hogy szabotás történik, valaki babrálja a billentyűzeteket valahogy. When we done the identification of the keypads, amikor a billentyűzet azonosítás megtörtént, it will give us the information what kind of keypad we have connected on which address. kiír egy olyan információt, amiből látod, hogy milyen billentyűzet milyen címről csatlakozik. In your case, probably you will get at the top 0 and 1, and at the bottom L and E. A ti esetetekben valószínűleg a tetején 0-1-et fogtok látni, és az alsó sorban pedig azt, hogy LE. What does it mean? Mit jelent? This is the L, Azt jelenti, hogy ő az L, called CDS model, and E means ETHM Ethernet model. az E pedig, tehát az L betű jelenti ezt a típusú billentyűzetet, az E pedig az Ethernet modult. So after this process, you will know that did you connect the keypad proper? Did they have the communication with the panel? És ezután akkor tudni fogjátok, hogy megfelelően csatlakozott a billentyűzet, és megfelelő kommunikációja van a panellal. Okay, so we leave this menu with the start button. A csillaggombbal kilépünk ebből a menüből. Nem, már tovább lépünk. And go. Yes. Oké, tehát kiléptünk az előző menüből, és megkeressük a fölle nyilakkal a bővítő azonosító menüpontot. And confirm with the hash. És belépünk a kettős kereszttel. In this case, you will get only the information how many expanders are detected. Ebben az esetben arról kaptok infót, hogy hány bővítő csatlakozik. Because you can connect on this board, on this expander bus up to 32 expanders. Mert ugye ezzel a módszerrel, amit az előbb mutatott, 32 bővítőt tudtok csatlakoztatni. When we speak about the keypads, Amikor a billentyűzetekről beszélünk, Integra 32 up to 4 full keypads. akkor az Integra 32 az maximum 4 teljes billentyűzetet tud kezelni. When we have Integra 64 and up to 8 keypads. Oké, az Integra 64-től fölfelé 8 billentyűzetet tudtok csatlakoztatni. And Integra 64 and up has 2 expansion bus, so to each bus 32 expander, that means maximum 64 expanders. Tehát plusz 2 bővítőnként 32-vel tudtok még hozzárakni, tehát ugye ez jelenti a maximum 64-et. Okay, when we get the information that it found one expander, one new, Ebből látjátok alul a feliratot, hogy talált egy új bővítőt. also the expander give us the sign, I have the communication with the panel. Blinking, that means I have the communication. A bővítőn villogni fog a LED, amiből azt tudjátok, hogy megvan a kommunikáció és működik. Okay, so we've done everything. We will not do the programmation with the keypad because it will take too long. Mindent megcsináltunk, a programozást ezt nem a billentyűzeteken keresztül csináljuk, picit sokáig tartana. So we can escape the service mode. Tehát kiléphetünk a service módból. And you will get the question, should I store in flash memory? Föl fogja adni azt a kérdést az LCD, hogy eltárolja a flash memóriába. Confirm with yes. Megerősítitek az egyes gombbal, az igent jelentő egyes gombbal. So Yes is one probably, one key. so the flash memory in the Integra panel
keeps all the configuration. So for example, if you do some changes and the panel doesn't work properly, you can go back to the previous settings from the flash memory. If you send it to the flash memory, so confirm yes, send it to the flash memory, it will not change even if you power down the panel. Tehát azért jó ugye ebbe a memóriába elmenteni a beállításokat, mert ha valami nem működik jól a rendszerben, akkor ide vissza tudtok térni, vissza tudjátok tölteni a memóriából az adatokat, akkor is, hogyha esetleg elmegy az áram, mert ugye a kísérlem az megőrizte a memóriát. Okay, so now we will go to the computer. Most átudunk a számítógéphez. In front of you, you have also the box. You have this box in Van front of you. egy fehér dobozka előtt valahol. Inside you will find the programmation cable. Abban pedig megtaláljátok a programozókábelt. You will use this cable to every our product. Not only Integra, but all the other products as well. És ezt a kábelt fogjátok tudni használni az összes termékük között, nem csak az Integrához, hanem minden máshoz is. Just plug in the USB port. Tudjátok be az USB portba. In 99% of cases, the drivers will be installed automatically, or Windows will download it automatically. Az esetek 99%-ában a segédprogramok automatikusan letöltődnek, vagy a Windows letölti Nekem őket. az a nyomtatós. A régi fajta. Ja, nekem is az van, tényleg az a régi fajta, igen. When we connect it, Amikor csatlakoztatjátok, go to the device manager in the Windows. menjetek be a Windows eszközkezelőjébe. You will find it on the section COM and LPT ports. A COM és LPT portok között, tehát a portok között fogjátok megtalálni. And you will get also the information which port COM will be occupied with this cable. És azt is látni fogjátok, hogy melyik komportot foglalja most éppen el ez a kábel. Mondja, hogy Windows 10-nél ugye jobb megérkezik a Windows ikonra, és akkor följön a menü, és ott eszközkezelő. If the cable will be not recognized, on our website, of course, there are drivers that you can install manually. Hogyha valami oknál fogva nem ismeri föl ezt az eszközt a gépetek, akkor a weboldalukon megtaláljátok az összes ehhez szükséges drivert, amit manuálisan tudtok telepíteni. When we do that, now we need to open the Deload X software for the programmation of the Integra panel. Amikor ez megtörtént, akkor a Deload X programot kell elindítanatok a panel programozásához. Do you have maybe on your computer, or maybe do we have some USB stick that you Esetleg ez mindenkinek a gépén van, vagy valakinek egy USB-n oda kéne adjuk? They have it. They have. Okay. Okay. So when you open it, it will ask you for a code. Press enter. Nyilván, amikor megnyitod, akkor kérni fogja a kódot, írd be, nyomd meg az enter. Of course, this code you can change if you need. Ha szükség van rá, akkor ezt a kódot meg tudod változtatni. Additional, all your configuration files that you have from the panels are encrypted. Minden mellett ugye minden konfigurációs fájl, ami a gépeden van, az titkosítva van. So if someone will try to steal your files with the configurations, Valaki szeretné lenyúlni a konfigurációs fájljaidat, by default, Deload is encrypted with the random generated key. alapértelmezetként a Default X az egy véletlenszerűen generált kóddal van titkosítva, And it's not possible to open it on other computer. és nincs mód arra, hogy azt egy másik gépen megnyissuk. This kind of data should be protected, so that's why this is the secure mechanism.
Nyilván az ilyen típusú adatot védeni kell, és akkor ez az a módszer, ahogy ők ezt megoldották. Of course, this encryption key you can also change to your own. Ezt a titkosítási kulcsot is meg tudjátok változtatni saját szájüzetek szerint. So in the case that, I don't know, maybe your computer failed, you have only the hard drive, then you will retain your files, and with your encryption key, you will be able to open it on your new computer. Tehát, hogyha valami baja lesz a gépeteknek, számítógépnek, és csak a merevlemez marad meg belőle, akkor ezzel a kulccsal az új gépeden is meg fogod tudni nyitni a fájljaidat. You will find all those settings on the section File, Access, Setup. Az összes ilyen beállítást megtaláljátok a file menü alatt, a hozzáférési beállítások és a adat file titkosítási kulcs részletben, ami ha kinyílik, akkor ezt látod. Change to your own one. Kivéve a pipát meg tudod változtatni a sajátodra. Of course, there is also a possibility. You know that you would like to give someone this kind of configuration or export it to your other computer. There is also such possibility, and during the export process, software will ask you to set the encryption key for the export file, and during the import you need to put the same key. Lehetőség van nyilván arra is, hogy akár exportáld a beállításokat, mert oda akarod adni valakinek. Az exportálási folyamat során a szoftver meg fog arra kérni, hogy írd be azt a kulcsot, amivel majd ezt az importálásnál meg lehet nyitni, és akkor így odaadható a konfigurációs fájl. So going to how to set up the program to establish the connection with the panel and go with the configuration. Tehát megnézzük, hogy kell beállítani a programot, és hogyan alakítjuk ki a kapcsolatot, és indítjuk el. You have a question? Kérdés? A kulcs az hány számjegyű? How long should, or how many digits should be the code? It's up to you. Az tőled függ. It could be like 4, 5, it could be like SATEL, it could be like Maria, whatever. Ez lehet számbetű, 4, 5, 6, akárhány szám. Én a 6-ot nem fogadtál, csak azért, hogy... Okay, so up to 5, because 6 was not taken when we tried. With the entry code to the program or A encryption? titkosításinál, the encryption code. Encryption code, maybe yeah. Check it. Mindjárt megnézzük. It was 15. Or I will not change it, but I can put more. Later on I will go to your computer and see what is there, okay? Később majd oda jön és megnézitek együtt. Okay, to establish the connection, we need to prepare a proper COM port that we have. A kapcsolat létrehozásához ugye el kell készíteni a megfelelő kommunikációs portot, ami ugye már megvan. Click on this configuration icon. Kattintsatok a konfigurációs ikonra. And you can choose from the list which COM port we will use. In my case, it's COM 6. Listából ki tudjátok választani, hogy melyiket használjuk, az ő esetében ez a 6-os. When we do that, so the COM port is set proper. Hogyha ezt megtettük és jó oda van állítva, tehát meg van adva neki a komport megfelelően. And we need to choose the proper panel model to establish the connection. Akkor a kapcsolat létrehozásához ki kell választanunk a megfelelő panelmodellt is. By default, it's Integra 64. Alapértelmezettként az Integra 64. In our case, it's not fit because we have Integra 32. A mi esetünkben ugye ez nem jó, mert hiszen nálunk most a 32-es van. So go to File, Megyünk a File menübe. New, Új, Factory Settings, gyári beállítások, and choose Integra 32. és a listából kiválasztjuk az Integra 32-t. Hát mibe kapcsolódik? Ez egy bekapcsolódik.
then connect the cable to the panel. We will use this one without the sticker TTL. Először, hogy csatlakoztassuk a panelhez a kábelt, a TTL nélküli vezetéket fogjuk használni. And we will connect it here. És bedugjuk. You should get this kind of information. Ennek az információnak kell nálatok is megjelenni. Connection with new security system. Csatlakozás az új biztonsági rendszerhez. This kind of information you will get every time when you try to connect the panel with the factory settings. Mindig ezt az üzenetet fogjátok kapni, amikor gyári beállításokkal akartok csatlakozni egy panelhez. So you don't need to have some encryption key to establish the connection. Csatlakozás létrehozásához nem lesz szükségetek titkosítási kulcsra. You can set the name of your configuration file. Beállíthatjátok a konfigurációs fájl nevét. Integra identifier and deload X identifier. You can set it by yourself or leave the default random ones. Az Integra és a DeloadX azonosítóknál be tudod állítani a sajátodat, vagy hagyhatod a random generált meglévőt. Without those key, you will be not able to connect via RSport. Ezek nélkül, a kulcsok nélkül nem fogsz tudni csatlakozni az RSporton keresztül. If you don't have those keys, you can read it from the service mode. Hogyha nincsenek meg ezek a kódjaid, akkor a service módból ki tudod olvasni. When you have the factory settings panel, it's not checked. You will need to set it on the first connection. De hogyha nincs not checked, what you mean? The program will allow to connect without knowing. Tehát, hogy igen, amikor a gyári beállítású panel csatlakoztatod, akkor a program enélkül fog tudni csatlakozni, mert hogy tudja magától kiolvasni. On the bottom, we have three possibilities what we want to do with the panel. Ugye itt az alsó szegmensben van 3 olyan dolog, amit tehetünk a panellel, hogy mit szeretnénk csinálni, ezt lehet kiválasztani. Mostly we will go with the read data from the panel. Leginkább először az adatolvasása a panelről opcióval szoktunk kezdeni. So we get everything what is inside the panel. Tehát így megkapunk ugye mindent, ami a panelben van. Or we can use write current open or write data from the file. Választhatjuk a jelenleg nyitott adat felírását, vagy az adat beírását fájlból. This is in case when you would like to replace the panel because it's like damaged by the electricity or something like that, and you have the programmation from the old panel, so you can easily transfer it to the new panel. Or maybe you have your own custom settings. We will use the Integra panels, and every Integra panel has the same settings, something like that. So you can easily use it. Here, just choose which file will be loaded, and that's it, end of work. Itt tudod kiválasztani, hogyha mondjuk tönkrement az előző panel, és annak az adatait egy az egybe szeretnél ide felmásolni, akkor ezzel meg tudod tenni, vagy hogyha ugyanazt a beállítást, van egy saját beállításod, és ugyanazt használod minden panel esetében, akkor az is ugyanitt választható ki, hogy mit akarsz beletölteni az agyába. Last option, perform the identification. So this is the same what we have done via the keypad. Az utolsó jelölő négyzetnél ugye az azonosítás elvégzése lehetőségünk van, az ugyanaz, amit elvégeztünk a billentyűzetről. Okay, when we're ready, click OK, and we will read all the data from the panel. Amikor készülünk, megnyomjuk az OK gombot, és akkor ugye beolvas minden adatot a panelről. Okay. So, starting from the left,
Bal oldalról kezdve we have the menu structure. van a menürendszer. When you open it, you have two tabs. One is the hardware, one is the system. Amikor megnyitod, akkor ugye bal oldalon két fületlánc, a rendszert és a hardware-t. In the system tab, we can split the system, our Integra panel, how it will work like. A rendszer alatt fel tudjuk osztani az Integra rendszerünket arra, hogy fog működni. So with the Integra panel, we can split the system to the objects and the partitions. Feloszthatjuk a rendszert objektumokra és partíciókra. Object means the panel will act, for example, like two separate panels. So we have two separate objects, and the user from object 1 doesn't see the users from object 2, and also doesn't see the partitions from the object 1. Például, hogyha két objektumot adunk meg, akkor az úgy működik, mint két különálló panel. Az egyes objektum felhasználója nem látja a kettes objektumot, sem annak partícióit. For example, two companies in the same building. Például, amikor két cég van ugyanabban az épületben. On some specific cases, you can split the panel that will behave like the two or more different panels. Tehát bizonyos esetekben ugye fel tudjátok osztani, vagy ezeket az objektumokat egy vagy akár több különböző panelre. But in 90% of the cases, you will use just one object and add the separate partitions to it. Az esetek 90%-ában azért valószínűleg egy objektumot fogtok használni, de több partíciót. Yes, better is to sell two Integras instead of one. Mert hogy nyilván két integrát jobb eladni, mint egyet. So you can name it like home. Elnevezheted, itt a jobb oldalon akár mondhatod, hogy ez akkor otthon. Then to the object we can add the partition. So the separate part of our building, like living room, a sleeping room, bedroom. Akkor hozzáadhatjuk az objektumhoz a partíciókat, nappali, háló, és a többi. The second tab is the hardware. Második fül a hardware fül. So here we have all the settings of the equipment that is connected to our keypad and the expansion buses. Itt látjátok a beállításait minden csatlakoztatott billentyűzetnek vagy bővítőnek. When you click on the plus on the specific bus, you will see what kind of devices is connected to it. Ha ugye a baloldali kis kockácskának a plusz jelére kattintotok, akkor lenyílik és látjátok, hogy milyen dolgok vannak ahhoz csatlakoztatva. When you click on the specific device, you will see all the options for it. Amikor az adott eszközhöz vagy eszközre kattintotok, akkor pedig annak a speciális beállításait fogjátok látni. On the expander, like the ACU, so the wireless expander that allows you to use the wireless devices, you can easily add and remove the devices from it. A második résznél, a bővítőknél a vezeték nélküli eszközöket tudjátok könnyedén hozzáadni vagy eltávolítani. Ja, csak ennyi? The next tab that we have are the general options of the system. Következő fülön az általános lehetőségek, opciók vannak. You can, for example, change the service code if you need, or you can disable service mode, so you will be not able to enter the service mode with those reset jumper.
Ezen a helyen a service módot például le is tilthatod akár, vagy módosíthatod a kódját. Ugye, ha letiltod a service módot, akkor azzal a bizonyos kis jumperrel nem fogsz tudni belépni, vagy reszetelni. On the other settings, we have some useful features of the system. További hasznos funkciói vannak itt a rendszerben. First of all, we will disable notify of necessity to change access code. Például ki fogjuk kapcsolni a hozzáférési kódról való szükséges értesítést. It will be easier to us to play with the Integra because every time you now entering the default code, it will give you the information. You need to change the code. We will remove this information. Majd ahogy módosítgatjuk a berendezéseket, minden alkalommal szólna egyébként a rendszer, hogy légy szíves, változtasd meg a kódot, és ezt most kikapcsoltuk, nem kell, hogy szóljon minden alkalommal. Very useful function in Integra Normal and the Integra Plus series. We have the option Grade 2 and the Plus series it's Grade 3. Van egy nagyon hasznos következő funkciónk az Integra Plusba vagy a Normálba is, a Grade 2. So you don't need to know in detail the norm that says what kind of settings need to be activated when the system is in grade 2 or grade 3. The deload X do it automatically and give you the information how the system will behave when it's fulfill this grade 2 or grade 3 norm. Tehát ezzel a beállítással, vagy ennek kivipálásával nem kell fejből tudni, hogy az adott normához milyen rendszer részleteket kell aktiválni vagy bekapcsolni. A Grade 2-ben van pipálva, akkor a DeloadX automatikusan tudni fogja, hogy mit töltsön be, és hogyan fog viselkedni, vagy hogyan kell viselkedjen a rendszer ahhoz, hogy teljesítse a Grade 2 vagy a Grade 2 vagy 3 követelménynek megfelelően. Mostly in other systems you need to remember what is in the norm and then do it manually. Here just one click and everything is set to the norm. Más rendszereknél van, hogy emlékezni kell arra, hogy mit is kell bekapcsolni Grade 2-höz vagy Grade 3-hoz. Itt egy kattintás, és a rendszer tudja automatikusan, hogy mire van szükséged. We will go to the next window. A harmadik ablaknál. The window with the zones. Ez a zónákat mutató ablak. When you have connected something wired to the panel. Ha valamit vezetékkel kötöttél a panelhez. In our case we have some magnetic contact. A mi esetünkben egy kis mágneses érzékelő. Nyitásérzékelő? Nyitásérzékelő. It's on zone 1. Az egyes zónán van. We can program like our magnet. De elnevezhetjük, hogy ez a mi mágnesünk. Then we have information to which partition it belongs. Utána látod az információt, hogy melyik partícióhoz tartozik. At the moment we have only one. Jelenleg csak egy van. So I will leave it. Úgyhogy ez így marad. We have the wiring type. So how the detector is connected. Kiválasztható, hogy hogyan van bekötve. NCNO, that means it has normally closed or normally open contact without any resistors. Az NC és az NO ugye azt jelenti, hogy normális esetben nyitott vagy zárt mindenféle ellenállás nélkül. Don't panic. Working. Okay. EOL, you have one resistor connected to the line. Az IOL-nél ugye egy ellenállás van a rendszerben, vagyis az áramkörre kötve. EOL, NCNO, that means you have the two resistors connected. So on the two wires you have the information about the violations and the tamper. Ugye a IOL, NC és NO esetében két ellenállás van bekötve, és kapsz információt a szabotásról, a tamper and violation. Tehát a zónasértése ugye a szabotásról. Szabotás. That's tamper. As the
we can say the alarm equipment mostly has the NC contact. So in 90% of the cases you use the NC or 2EOL in C. Tehát az esetek 90%-ában a riasztórendszerek az NC kontaktust használják, vagy a 2EOL NC-t. So in our case we have this magnetic contact, it's without the resistors. Of course there are models that you can connect the resistors, and if someone will cut the wire, you will get those information that it's something not right with the equipment. Tehát mi esetünkben Itt az SK további kapcsolatot építünk. Van kiló azonosítás, ezt hogy megyek is. Hát inkább egy kimenetet. All of them. Okay. So megfejtettük, hogy ez most nem egy ellenállás nélküli mágnes cucc, hanem ebben benne van, tehát olyat kell beállítanunk nyilván, ami ezt tudja, hogyha valaki elvágja a zsinyort, akkor jön a hiszti, hogy biznisz van a központban. So, in our case, we have the model with inbuilt resistors. Check it. It's the model 2E. That means 2 end of line. So resistors are inbuilt. In the Integra panel, the end of line resistor, when we use 2EOL, it's 1.1 kilo ohm. Szóval leellenőriztük, hogy ugye a mi rendszerünkben ott van az a jó kis beépített ellenállása van a régi eszköznél, és ilyen esetben 1,1 kΩ-os az ellenállás. For sabotage. A szabotáshoz. Sabotage. I think you like this word. Okay, so in our case, we will set the wiring type as 2EOL and C. So normally the contact is closed because in this position you don't have the violation. That's correct, and also we have inbuilt 2 resistors. Tehát ugye a mi esetünkben akkor 2 EOL per NC-re állítjuk be a rendszert, hiszen van beépített ellenállásunk, és van egy kérdés. A típusjelzésén a érzékelőnek. He's asking how can we see that there is a built-in resistor? How is it marked? Úgy vagy SK12E. In this model, it's like the sign 2E. When you remove the tape, you will see SATEL K1 Ha leveszitek a szigetelő szalagot, akkor a modell számnál látjátok, hogy SATEL K kötőjel 1-2E. És a 2E jelzi azt, hogy 2 vonal végi ellenállás van benne. Tell them to disable the chime. Yeah. Yeah, but the moment we can check if everything is connected. Yeah. By default, every keypad has activated the chime from every zone. So if you program like this and you open our Magnetic contact. you will get the sound on the keypad that it's open. Alapértelmezésképpen ugye ez a csipogó hangjelzés, ez minden programozott zódánál aktív, tehát ha kinyitod a mágnest, akkor azonnal csipogni fog, hogy itt megnyílt a kontaktus. Mágnes. Okay, the next parameter is the sensitivity, mostly used for the magnetic contacts or wall switches when you connect for the home automation. A harmadik beállítási lehetőség az az érzékenység, amit legtöbbször a mágnesekhez használunk, de például fali kapcsolóhoz is lehet okos otthon esetében, vagy otthoni telepítésnél. In 90% of the cases you will leave it by default 320 milliseconds and it will work correct. Alapértelmezésként ugye ez a 320 millisekundum van beállítva, normál esetben ezt így is szokás hagyni és jól fog működni. If you have for example, some wall switches to control the roller shutters or
controlling the light. Tehát ha például van egy olyan fali kapcsoló, ami az elektromos redőnyt mozgatja, vagy valami lámpát, so you can go with the 20 milliseconds, so when you press it, it will immediately do action. akkor akár 20 millisekundumra is állíthatod, és ahogy megnyomod a gombot, azonnal meg fogja csinálni a feladatát. This parameter means how long the zone need to be open to register the violation. Need to be violated. Ez az időtartam mutatja meg azt, hogy mennyi időre van szüksége a rendszernek ahhoz, tehát mennyi ideig kell nyitva legyen a dolog, ahhoz, hogy ő ezt fölfogja, hogy itt valami hiba történt, valami szabotás vagy megsértés. And the zone type, this is how the specific input will act like. A következő zónatípus beállítás pedig azt fogja megmutatni, hogy az adott zóna miként fog viselkedni. Don't be afraid, it's only 97 types. Ne ijedjetek meg, csak 97 típus van. But in most cases you will use maybe 3 or 4 of them. De a legtöbb esetben valószínűleg csak 3 vagy 4 félét fogtok ebből használni. Some of them are prepared specially for some customers, some needs, some requirements from the other countries to get some additional information. Némelyik ezek közül úgy lett elkészítve, hogy bizonyos vásárlók kívánalménak feleljen meg, vagy bizonyos országokban az előírásoknak, vagy tehát, hogy igényeknek. In normal cases, we will use entry-exit. Normál esetben ugye a belépés-kilépés lehetőséget fogjuk használni. What does it mean? When the system is armed, when I violate this type of input, it will start the entry delay, so you have time to enter the code. Ugye ez azt jelenti, hogy ha élesítve van a rendszer, és megsértődik az a zóna, Csúnyakat kell neki mondani. Csúnyakat kell neki mondani, igen, akkor aktiválni fogja azt a késleltetési időt, amennyi idő alatt bemehetsz, és megmondhatod neki, hogy cheat. The second one is instant. When the system is armed, when you violate it, it will trigger the alarm. A következő az ugye az azonnali, de mikor éles a rendszer és megsértődik, akkor azonnal sikít. When the system is not armed, it will not affect any operation. Nyilván, amikor a rendszer nincs élesítve, akkor ez nem fog semmiféle műveletet indítani. Later on. 24-hour fire and smoke. A 24 órás tűz és füst lehetőségek. When you connect the smoke detector, no matter if the system is armed or not, it will trigger the fire alarm in the panel. Hogyha csatlakoztattok tűz vagy füstjelzőt, akkor független attól, hogy a rendszer élesítve van-e vagy sem, ha érzékel, akkor az sikít. Why do we have so many different types of 24-hour fire alarm? Because different code of the contact ID will be sent to the monitoring station. This is only difference between those inputs. De a 24 órás különböző tűz- és füstjelző riasztások között annyi, hogy ennek megfelelő üzenetet vagy kódot fog küldeni a megfigyelő rendszerre a beállításhoz megfelelően. If you don't know what the type means, you can always press F1 button. Hogyha nem tudod, hogy mit jelent az az adott típus, akkor az F1 gomb az mindig segít. Dolgozom rajta. Azt hiszem pont ezt csinálom is. F1 and we have explanation of every type, so if you forget something, always F1 is with you. Tehát ha valamit elfelejtesz, vagy nem jut eszedbe, hogy mit jelent ez az adott zónatípus feladat, akkor az F1-jel meg fogod tudni nézni. Very useful type that you will use on some home automation is no alarm action.
Nagyon hasznos típus, amit otthon automatizálásnál esetleg gyakran fogtok használni, az a nincs riasztási esemény vagy tevékenység. That means no matter if the system is armed or no, it will not trigger the alarm. You can violate the zone as much as you wish. Tehát ez az opció annyit tesz, hogy teljesen mindegy, hogy éles a rendszer vagy sem, ezt annyiszor sérted meg, ahányszor akarod, akkor se csinál semmit. This kind of input you can use, for example, controlling roller shutters, light circuits. So, because the Integra panel, it's not only the alarm system, you can combine it easily with some home automation functions as well. Tehát mivel ugye az Integra panel az nem csak egy riasztórendszer, hanem könnyen kombinálható sokféle otthon automatizálási rendszerrel, az ilyen helyzetekben nagyon hasznos ez a beállítás, amikor mondjuk egy rólót szeretnél vezérjelni, vagy egy irányítást. Lehet kérdezni? Igen. Következő a kérdés, hogy egy ilyen bemenetre volt egy nyitásérzékelő, mondjuk garázskapunál volt ilyen, hogy a biztonsági őrnek kellett ugye az ajtó állapotát átjelezni, és volt egy olyan ás, hogy nem teljesen záródott be a garázskapu, és ilyen bizonytalan jelzések mentek. Tehát elméletileg úgy látszott, hogy le van záródva, tehát valamit érzékelt az érzékelő, és hol átment a jelzés, hol nem. És arra gondoltunk, hogy ilyen olyan jelenséget hogy küszöbölik ki például a zóna bemenet, vagy mit kell állítani azon, hogy egységesnek érzékelje, hogy vagy úgy, hogy nem záródott le, vagy úgy, hogy le van záródva. Vagy billegett. Pár centi eltérés volt. So he had an experience with a garage door when the security guy had to report its status because it was not fully closed, and sometimes the system felt it was closed, sometimes it wasn't, and the signals went on and off. And he's asking how can he mend this situation to, if it feels once it was closed, so how can he solve the problem with this floating signals? Okay, so it's like violated, not violated. Tehát azt jelezte a rendszer, hogy hol megsérti, hol nem. Igen, hát mi a pre hatásra gondoltunk, vagy jelensége, hogy bizonytalan volt a kontaktus, mert maga fizikálisan nem volt lezárva, de már olyan közel volt, hogy valamikor érzékelt, tehát átvitte. So he says physically the door was not closed, but sometimes it was so close that it felt like being closed, and he was thinking about some phenomenon, that it may be too close or not too close, and Tamás said that he should just hire the sensitivity of that sensor. It could be like it not need to be open or close more than 320 milliseconds. In one case, it can fix that issue. Second one is lower the magnet to make the gap smaller. Tehát lehet az egyik megoldás ennek a helyzetnek, hogy az érzékenységet nagyobbra kéne állítani, hogy akkor hát ha egyfélének érzi. A másik, hogy esetleg a mágnest lejjebb-följebb mozgatni, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz ilyen helyzetben is az alkatrészek. Hát mondjuk a mágnes annyira nem elmozdítható, tehát az első In his case, the magnet was not easily movable, so he couldn't play with that. So in this case, fix the garage door, right? The easiest. Or we can combine with this sensitivity. So when we set, for example, 5,100 milliseconds, that means it needs to be open 5 seconds to register the violation, and also to be closed by 5 seconds to register there is no more violation. But that's what it means a delay. Yeah, but that means you have 10 seconds delay. Okay, 5,100? Yeah, 5,100 milliseconds. Okay, tehát az az egyik javaslat, hogy például lehet állítani ezt az érzékenységet 5100, vagy a hosszát a 5100 millisekundumra, hogy akkor 5 másodpercig kell sértve legyen, és hát ha annyit nem tart ez a billegés. Igen. És akkor ez megoldhatja. Erre voltam kíváncsi, akkor az alapérték az a 320. 320, igen. Jó.
És akkor ugye itt egy késleltetés is játszik. És az úrnak? Pont ezzel az idővel kapcsolatban. Ugyanez Ugyanez hogy nem riasztás, hanem ilyen okos otthon dolog, hogy nyitva marad a garázskapu. De mondjuk 5 perc után jelezzen, hogy hiba van, mert nyitva hagyták a garázsajtót. Úgy felejtik. Úgy felejtik. Vagy nem csukódik le. És az érzékenységnek van azt hiszem 255 ami határa van, tehát, Hát nyilván van egy, 5 percet már nem tudok beállni. nem, van egy, mondhatom neki magyarul, van a zóna opciónál egy olyan, hogy hosszú zóna sértés, vagy valami ilyesmi. Maxi sértési Vagy max sértési idő, jobban mondva, igen. És ott, tehát az adott zónára vonatkozom be tudod állítani, hogy ha annál hosszabb ideig sértett távolban, akkor kapsz egy jelzést. After the break, we'll do the example. A szünet után pont lesz egy ilyesmi példa, ahol az ilyen időkre tudunk beállítani. Ez a max sértési idő. He's just thinking about how long can he put the max violation time. Yeah, but I think after the break I will show some logical operation on the outputs, and also we will do this example with the too long open door. A szünet után fog mutatni nekünk egy pár példát arra, hogy hogyan is lehet logikailag üzemeltetni egy ilyen helyzetet, és például mi van akkor, hogyha túl sokáig nyitva marad egy ajtó. Ezért hivatkozást Azok, hogy megnyitani azt, hogy ez ne ugye 2,5, 4,5 perc körülbelül, de az hosszabb időre nyújt. Tehát ő nem közvetlenül egy másikat, és egyenlő így, és akkor itt is az van, hogy azt nincs riasztások we have also typed arm, disarm, arm, disarm, clear alarm. So if you connect the wired key fob expander, for example, and wired it to the inputs, you can use it to control the arm state of the system. Ugye van az élesítés, hatástalanítás, vagy a kettő kombináció, vagy ezek törlése opció, ahol például, hogyha vezetékkel van billentyűzet hozzá kötve, akkor azon keresztül tudod programozni, vagy beállítani. Quite useful 93 outputs group off and on. So when you violate it, it will activate the specific group of outputs, for example light. The shutdown. Tehát a 92-es, 93-as opció is elég hasznos tud lenni. Ugye kimeneti csoport kikapcsolva, vagy kikapcsolása, vagy bekapcsolása, tehát sértés esetén melyik kimenet csoportokat aktiválja. Én itt javasoltam a gépfegyvert. So those are the most used type of the zones. The rest of them, in some cases you use. It will give you some additional opportunities. But as a starter, those are I think the most important that you need to think about. Tehát ezek voltak a leggyakrabban használt zónatípusok. Nyilván az összes többi is lehet olyan speciális helyzet, amikor jól használható, de valószínűleg ezeket fogjátok, vagy ezeket találkoztok a leggyakrabban. All the same configuration we can do from the menu structure. Ugyanezeket a konfigurációkat a menü struktúrából is meg tudjátok csinálni. Or from many zones. It's up to you. Az összes zónához is akár, ez rajtatok múlik, tőletek függ. So this is the same. Ez ugyanaz. And we give you possibility to choose which method is easier to you. És ugye megvan a lehetőséget kiválasztani, hogy hogyan könnyebb neked a beállításokat elvégezni. To every zone you have some additional options. Minden zónához van kiegészítő lehetőség. The same here. Ugyanaz, mint odafönt. So it's up to you. Is it easier to go with the whole list and do it one after another, or maybe it's easier to go
to the partition. On each partition, change the specific zone. For example, add zone 8, and I can do the changes here. Ugye tőletek függ, hogy kiválasztjátok az előző táblázatból, és egyenként végigmentek mindegyiken, vagy itt hozzáadtok egy újabb zónát, és annak megcsináltok a beállítását, és aztán léptek a következőre. Before the first break, we will say something also about the outputs. Az első szünet előtt még egy pár szót a kimenetekről. Don't worry, only 190 types. 190. 119, oké. Tehát itt sem kell nagyon aggódni, csak 119 féle van. The same like with the inputs. According to the different needs, we add some additional features. In most cases, some of them you will never use. Tehát ugyanúgy, ahogy a kimeneteknél, vagy a bemeneteknél, ugye itt is bizonyos szükségletek vagy igények miatt hozzáadtunk jó párat, de itt is, ahogy az előzőekben a legtöbbre valószínűleg sose lesz szükség, van, amit sose fogtok használni. So I will show only the most used one. Most a leggyakrabban használtakat fogom megmutatni így kezdésként. So the first one is the Bulgari. Az első a betörés. We can set how long the siren will sound or light. Beállíthatjuk, hogy milyen hosszan sikítson a sziréna. We can additional set it like the pulse, so the output will pulse when it's activated. It will be switch on, off. Oh, oké. Beállíthatjátok az impulzust, hogy a kimenet az pulzáljon. Latch means it will be activated until I clear the alarm. Tehát a retesz funkciót, ha bejelöltek, akkor ugye addig aktív marad, amíg nem törlöd a jelenséget. So in the normal cases, it will be like that the sound will be for, I don't know, maybe 1 or 3 minutes, and the signaling of the LED will be until you clear the alarm. Ugye ez mondjuk azt jelenti, hogy a sziréna mondjuk 1-3 percig szól, amit beállítottál, de az LCD-n a jelzés az addig látszik, amíg nem törlöd. On the right side, you can choose from which inputs, keypads, this alarm will be triggered. Ezekről, vagy ezeknél, itt a jobb oldali szegmensben látod, hogy vagy állíthatod be, hogy melyik bemenetről legyen indítva, legyenek indítva. And we can choose which partition is allowed to clear the alarm. És azt is be tudod állítani, hogy melyik partíciónak van joga arra, hogy törölje a riasztást. That means the user that has access to the specific partition will be allowed to clear the alarms. Ez azt jelenti, hogy amelyik felhasználónak joga van ahhoz a bizonyos partícióhoz hozzáférni, csak ő fogja tudni törölni azt a riasztást. So in this case, if the user has access to partition 1, that means when he activates the code on the keypad, the siren will be switched off. Tehát ez a jelen esetben azt jelenti, hogy annak a felhasználónak, akiknek az egyes partícióhoz hozzáférése van, ő tud oda menni a billentyűzethez, beütni a kódot és ezzel törölni a riasztást. But if the user that has access only to partition 2 use the code, will not switch off the siren. De az a felhasználó, akinek csak a kettes partícióhoz van hozzáférése, az ugye ezt a szirénát nem fogja tudni kikapcsolni. In some cases you will need it like on some military objects, maybe some partition will not allow to clear the alarm from the other one. So you can see that Integra is quite flexible and you can fit to the different situations. Tehát ez nyilván akár olyan helyeken is szükséges lehet, akár egy katonai objektumban, ahol nem mindenki férhet hozzá minden partícióhoz. Ebből is látszik, hogy az Integra az azért elég rugalmas, és nagyon-nagyon sok helyzetben használható. So that was the Bulgari, so only Bulgari alarms. The second output type is the same, fire and the Bulgari, so all the Bulgari alarms, and additional the fire alarm. A második az tartalmaz mindent, amit az előző, és hozzájön a tűz, tehát a kettesnél a tűz és a betörés. And the difference is when there will be the fire alarm, the output will be pulsing.
Az a különbség, hogy amikor tűzjelzés van, akkor pulzálni fog a... When there will be the ball gallery alarm, it will be lit, so solid, without the pulsing. Oké, és amikor a betörési riasztás van, akkor pedig folyamatos, és nem pulzáló riasztás. So you can easily detect what kind of alarm is at the moment. Is it the fire one or is it the ball gallery? Tehát ezzel tök könnyen el tudod dönteni, hogy most melyik szól, a tűz vagy a betörés. The third output that you will mostly use is the dedicated fire alarm for the fire siren, only for the fire detectors. A harmadik, amit valószínűleg gyakran fogtok használni, az ugye a tűzriasztás, ami a szirénához és a tűzérzékelőkhöz van kapcsolva. For home automation, we will use the mono and B switch type output. Tehát az otthon automatizálás az a mono és kettős típusú kapcsolókat, kimeneteket fogjátok használni. So the mono switch will be activated for the specific period of time. A mono kapcsoló az ugye egy adott időre fog aktiválódni. You can activate it from the zone Aktiváltad a zónából, or from the keypad from the control outputs. ugye vezérlő kimenet billentyűzetéről. If you have the touchscreen keypad, you can prepare the button that will control this kind of output. Vagy ha érintő kijelződ van, akkor előkészítve csinálsz egy gombot, amivel ezt vezérelheted. Or from the mobile application as well. Vagy akár a mobil alkalmazással is működik. For example, this kind of output you can use and connect to your garage gate and make it moving up, stop, down. De ez például jó lehet arra, hogy vezéreld a garázskaput, hogy elinduljon fölfelé, álljon meg, vagy menjen vissza, csukódjon be. Second useful type in the home automation is the B switch. Az otthon automatizásnál ez a kettős kapcsolás is nagyon hasznos. You can easily activate it and deactivate it by the zone, Zónánként tudod aktiválni és kikapcsolni, by the mobile application or the keypad. a mobil alkalmazással vagy billentyűzettel. Mostly used for light circuits. Legtöbbször világítási áramkörökhöz használják. For example, we have the wall switch. When you click, it will violate the input in Integra. It will activate this specific output and stay on until you switch it off. Például megnyomsz egy villanykapcsolót, az aktiválja az Integrában a megfelelő zónát, és az egészen addig aktív marad, amíg le nem kapcsolod. És ez ugyanaz a zóna? Bocsánat, ugyanaz a zóna lehet, vagy Can it különböző? be only the similar zone where the switch is, or a different zone as well? It's up to you. Az tőled függ. You can choose which specific zone will violate it. De hogy mi kapcsolja be, és mi kapcsolja ki? Hogy melyik? What turns it on and what turns it off? That's the switch. That's the wall switch. Every impulse will change the state. Minden impulzus változtatja az állapotot, tehát megnyomod a villanykapcsolót mondjuk, akkor az bekapcsol egy zónát. De egy másik nem tud kikapcsolni? Can another zone turn it off, or another switch turn this off? Yeah. Igen. So basically I enter inside of the building, press the switch and go out from the other side, press the other, and It then will change the tehát state. például, Yeah. ahogy bemegyünk egy épületbe, megnyomom a villanykapcsolót, átmegyek a házon, a túloldalon megnyomok egy másikat, azzal ki tudom kapcsolni. Tehát, hogy nem kell ugyanott, és nem ugyanabban a zónában. Oké? Clear? Very useful outputs, logical and logical OR. Nagyon hasznos kimenet a logikai és a logikai vagy kimenet. So you can do the logic operation on the outputs. Tehát a kimeneteken tudtok logikai műveleteket végezni. So logical OR, if one of those outputs will be activated, this output will be also activated. Tehát a logikai vagy kimeneti funkció, ha a kimenetek bármelyike aktiválódik, akkor megtörténik a... What happens when it's activated? Ja, igen, tehát az egyik kimenet aktiválódik, akkor azzal aktiválódik egy másik. And here we have the very useful feature that has the Integra panel. És itt van az Integra panelnek egy nagyon hasznos funkciója.
So Integra 32, you can have up to 32 outputs. Tehát ugye az Integra 32-ben mondtuk, hogy maximum 32 kimeneted lehet. On the PCB we have the 8 outputs. Ugye a panelen van 8. So 24 free. We don't have any expander to add some physical output. But still, we can use for logical operations those 24 outputs that we have, we are not using. As a virtual outputs. As a virtual outputs. Aha, és tehát ugye megvan a 8 fizikai kimenet, de 24 szabad kimenetünk van még, amit ilyen logikai műveletekhez tudunk használni. So it gives us the possibility, if there is no function that you can, for example, activate it only, probably you are able to build it by yourself with these logical operations. Ezt most nem értettem. Once again. If the Integra doesn't have such function that you are looking for, Yeah. probably Okay. you can create your own by those logical outputs. Tehát, hogyha az Integra panelben nincs beprogramozva olyan funkció, amire szükséged van, akkor valószínűleg a logikai kimenetekkel, vagy azokat használva tudsz magadnak csinálni olyat, ami kell. And the last useful outputs before the break. És a szünet I előtti want to say utolsó something. hasznos kimenet, igen. For example, you can program in the Integra control panel that the lights will be on only when there is dark, because for the zone number, I don't know, 9, you will connect the dusk sensor. So one zone can be dusk sensor, another zone can be motion detector. And for example, when someone came into the area of the detector and there is a dusk, the light can be switched on. So this is like automation. Lights not will be on during the day. When is dark and there is a violation of the zone, someone came to your green grass, for example, the lights will be on. Okay. Tehát egy példát mondott az ilyen logikai műveletek létrehozására, hogy az egyik zóna mondjuk egy alkonyérzékelő, és azt szeretnénk, hogy ha megsértődik egy kerti zóna mondjuk, besétál egy macska vagy a szomszéd, és fölkapcsolódjon a lámpa, akkor ugye össze lehet hangolni azt, hogy amennyiben este van és amennyiben beléptek a zónába, akkor kapcsolódjon föl ez a lámpa itt és itt. Tehát, hogy ilyen automatizált feladatokat is lehet vele. And the last two very useful type of outputs. És az utolsó nagyon hasznos kimenet típus. We have shutter up and shutter down. A roló föl és a roló le. We need to program both of those types one after another. Mind a kettőt be kell programozni egymás után. Because the Integra will know this is one roller shutter. I will not allow to go up and down at the same time. Mert akkor az Integra tudni fogja, hogy ez egy darab roló, tehát nem fogom megengedni, mint panel, azt, hogy ugyanazt a rolót egyszerre föl és le is akarja mozgatni. Tehát tudni fogja, hogy yes. If the shutter is going up and someone asks, want to activate go down, panel will switch off, so make the roller shutter is stopped. Tehát például amikor a roló elindul fölfelé, és valaki aktiválni akarja lefele mozgását, akkor a roló megáll, mert nem engedi, hogy egyszerre a két parancs fusson. It is made for not to burn the engine in the roller shutter. Ugye ez nyilván arra való, hogy ne égessük le a motorját a dolognak. You set the time that shutter is going up and down. Beállítod annak az idejét, amennyi idő alatt menjen föl vagy le a roló. This kind of output you can easily control from the zones. Az ilyen típusú kimenetet könnyedén vezérelheted a zónákból. So the wall switch that has up and down function. Vagy a fali kapcsolóról a föl és le funkcióval.
You can go from the menu from activation the output on this kind of keypad. Mehetsz, vagy csináltad az ilyen típusú billentyűzet menüjéből is. Or if you have the touchscreen keypad, you can easily do some icon to make it move it up, move down. Vagy ha érintő képernyőd van, akkor tudsz készíteni fel- és lejelzésű ikonokat, és akkor azzal is lehet mozgatni. And of course from the mobile application as well. És természetesen a mobil alkalmazásból is működik. Additional, the last function, Yeah, még egy is it funkció. can be done automatically. When you arm the specific partition, shutter will go down. When you disarm, it will automatically go up. Ja, automatizálható is a rendszer úgy, hogyha egy bizonyos partíció aktiválódik, vagy bizonyos zóna, akkor ez automatikusan menjen föl, vagy automatikusan menjen le. And that's all for the first part. And you can press, of course, F1 to see the description of every zone. És természetesen az F1-et is bármikor megnyomhatod, hogy megtalálod az adott bármelyik kimenetnek a leírását. I think the gentleman has a question. Yes. Ez ugyanolyan a nyomógomb, mint hogyha fali gomb lenne, tehát hogyha félúton van a redőny, ugye és nyomom tovább, akkor a redőnyre van bízva, hogy kapcsoljon ki. Tehát ez is fél percig akarja fölnyomni a redőnyt, közben már félútról már előbb fölért, vagy előbb leért, vagy... Tehát, Ahogy van ebben, de Igen, végállás de a redőnyben meg ott van a kapcsolódó. végállás kapcsolódó. tehát a redőnyre van bízva, hogy megálljon. He's asking if this shutter up and shutter down works similarly to a wall switch. When you press it, that you want to have the shutter go up, then the shutter has to decide whether it's up already or not, or has to stop or not, or there is a final position switch, limit switch at the Limit end, switch, right? no, in this case you program the time, how it's going up and down, and the limit position just cut off the power of the motor. So no matter if you still give the power, this switch at the end will cut off it. Tehát ez megmondja, hogy mennyi ideig tartson maga a művelet, de ha magának a redőnynek a végállás kapcsolója kiadja a jelet, hogy hopsz, én már fönn vagyok, akkor ő hiába ad jelet, mert az le fog kapcsolni. Okay. After the break, we will do the programmation with the partition, add some inputs, and play something with the outputs, and also do the example that, for example, so there is a cold room, you can say freezer, and if someone forgets to close the door, after some specific period of time, we will do that the siren will sound to give us information you should shut the door from the freezer. Okay. Tehát a szünet után fogunk beszélni a partíciókról, a bemenetekről, azok programozásáról, játszunk egy kicsit a kimenetekkel, és példát hozunk például arra, hogyha egy fagyasztó helységnél nyitva maradt az ajtó, akkor mennyi idő múlva sikítson a sziréne, hogy öcsi sajt, húzzál vissza, csukva az ajtót, légy. Okay, before we go with the programmation, one thing that I didn't mention about the starting the programmation. Because, sorry. Mielőtt belekezdünk a programozásba, egy dolgot még elfelejtett a programozás elkezdésével kapcsolatban elmondani, amit majd most. Because we had the factory settings of the panel, and we get connection immediately. So the easiest way of establishing the connection with the panel. Mivel ugye gyári beállítású panelünk van, ezért ugye a kommunikáció azonnali volt. When the panel is installed, you need to activate downloading from the menu. Amikor már telepített panellel dolgozunk, akkor ugye a letöltést kell elkezdeni a menüből. To do that, you will use the service code. Ehhez használod a service kódot. So service code plus star. Meg a csillagot. Go to the menu downloading, and then activate downloading arrest. Ugye elmész a letöltéshez, és aktiválod a letöltési funkciót. Yeah, so without that, the port comp is not enabled, and there will be no possibility to establish the connection. Enélkül a portcom ugye nem lesz engedélyezve vagy aktiválva, és így nem fog tudni létrehozni a kapcsolatot.
In our case, we didn't need to do that because we have the factory settings. Ja, mi esetünkben most erre nem lesz szükség, hiszen gyári beállításon van a panelünk. The same like the keys for the connection, we didn't need to enter them. We set them during the first connection. Ugye a kapcsolathoz a kódokat nem kell ilyenkor beírni, hiszen az automatikus, majd most fogjuk őket beállítani. Okay, so we will do some exercise. Csinálunk egy gyakorlatot. Self-destruction. Az önmegsemmisítést. Counting from zero. Nullától számolunk vissza. Okay, we will go with the partition and our object looks like that. So Partícióval kezdünk, és így néz ki az objektum. We have three rooms. 3 szobánk van. We have shop of the first owner and the shop of the second owner. Van egy boltja az egyik tulajdonosnak, és van egy boltja a másik tulajdonosnak. We have the corridor, Van egy folyosó, which is used by the first and the second owner. amit mind a ketten használnak. Of course, this owner has access only to his shop. Nyilván az egyes tulajkának csak az egyes bolthoz van bejárata, vagy hozzáférése, And the same we have here. és a kettesnek meg a ketteshez. In our case, we have only magnetic contact, so we will place it here. So when someone enters, the entry time should start. Jelen esetben ugye egy mágneses kontaktusunk van, amit a bejárati ajtóhoz fogunk tenni virtuálisan, és amikor valaki belép, akkor elindul a késleltetési idő. And we have the keypad. So when the owner number 1 came to work, and the system is fully armed, so everything is armed. During the disarming procedure, it will disarm his shop and also this corridor because he is entering the site. Kis átlátszó kockácskát a bal oldalon, hogy látjátok, az ugye a billentyűzet, tehát amikor az egyes tulajdonos belép az épületbe, illetve a folyosóra, hatástalanítani tudja a saját boltját és nyilván a folyosót. The same, the second owner. Ugyanez a második tulajdonos esetében. And the functionality that the corridor will be automatically armed when both of shops will be closed and armed. És azt a funkciót fogjuk használni, hogy abban az esetben, ha mind a két bolt zárva van, és mind a két bolt be van riasztva, akkor a 3-as rész, tehát a folyosó automatikusan élesedik. So we will do this example with our Integra on a desk. És akkor ezt a példát fogjuk megcsinálni az asztalon lévő integránkkal. So go to the structure. Zöldjünk a struktúrába. We will need to have 3 partitions. 3 partícióra lesz szükség. Yes. In this angle is quite difficult to But write. why don't you just sit down? Because they don't see your screen, they can see it up there. So if you sit down and conveniently do that. Maybe it will be easier. Yeah. Ahelyett, hogy kitekerve próbálkozik, gondoltam, ha lecsücsül, neki is könnyebb. Mert ugye elnevezte az objektumot shopnak. Yes, És so akkor van 3 partíció. Sorry, yes. So our object shop, so we use only one object. Ugye egy objektumot fogunk használni. We add 3 partition with the right click and add new partition. Jobb kattintás és új partíció hozzáadása funkcióval adtunk hozzá 3 partíciót. Az első partíciót átnevezzük Shop 1 néven, a másodikat Shop 2-re, meglepetésként a harmadikat Shop 3-ra. Sose gondoltam volna. Ó, nem, és hazudtam, folyosóra neveztük át. Bocsánat.
Na tessék, kicsit nem figyelsz oda? We'll remove the magnet contact from the first partition. Az első partícióról levesszük a mágneses kontaktust, hiszen ez most a játékunk szerint nem ott van. And add it to the third one. És hozzáadjuk a harmadik partícióhoz, amit folyosónak hívtunk. And make sure that this is 2 EOL and C. Beállítjuk neki, hogy ő a 2 EOL-NC típussal működjön, mert azt ugye megállapítottuk, hogy van benne ellenállás. So we said that also this zone, when we violate it, give us some time to enter the code on the keypad. Így beállítjuk neki azt a késleltetési időt, amennyit szánunk magunknak arra, hogy ha megsértettük ezt a zónát, akkor be tudjuk még azért kötyögni a kódocskánkat az ajtó mellett. So that's why it's entry-exit, so... És ezért ugye állítottuk entry-exit vagy belépés-kilépés típusra a zónatípust. And we have 30 seconds to enter. És van 30 másodpercünk. Let's take a look on the partition, how to set the specific partitions. Nézzük meg, hogy állítsuk be ezt az adott partíciót. This partition will be armed with code. Yeah, so the owner has his own code and use the code to disarm the system. Ugye ez a partíció egy kóddal élesedik, tehát nyilván a tulajkának van egy saját kódocskája, amit beüt, és akkor azzal élesíti vagy hatástalanítja a riasztót. Exit time we will set 5 seconds, so we will not wait too long during the tests. A kilépési időt azt most 5 másodpercre állítjuk azért, hogy most itt a tesztelés során ne kelljen kivárnunk a hosszabb időket ennél. The second partition will be the same, armed with code, and partition exit also we will set 5. Tehát a második boltnak ugyanezt a beállítást adjuk, ugyanígy kóddal lehet majd belépni, és ugyanígy 5 másodpercünk lesz kijönni. And the corridor one. És akkor a folyosó. It's quite tricky because it needs to be armed automatically when both of the partition are armed. Tehát ez egy trükkös beállítás lesz, hiszen ugye azt szeretnénk, hogy ez a folyosó automatikusan élesedjen abban a helyzetben, ha a másik két bolt már be van élesítve. And also should be disarmed when one of the shop is disarmed as well. De azt is szeretnénk, hogy ugye hatástalan legyen, vagy hát ne legyen élesítve akkor, amikor legalább az egyik boltunk nyitva van. For this case, we will use the partition follow type end. Ehhez a beállításhoz, ennél a folyosó szakasznál a follow type end, azaz a követési típus és logikai kiválasztást fogjuk használni. And we will activate partition 1 and 2. That means this partition will be armed when all chosen partitions are armed. Alul sárgával látod, hogy kijelölt az 1-es, 2-es partíciót, ezzel azt értük el, hogy ez a folyosó partíció abban az esetben azonnal élesedik, hogyha a kiválasztott partíciók be vannak riasztva. If even the one partition is not armed, also this partition will be disarmed automatically. Tehát nyilván, ha az egyik volt nyitva van, akkor automatikusan ez a partíció is nyitva marad, nem lesz éles. The user doesn't have access to this partition because it's done automatically. A felhasználónak ehhez a partícióhoz nincs hozzáférése, mert ez automatikusan működik. Okay, now we need to add 2 owners. Most hozzá kell adnunk 2 főnököt, vagy 2 tulajkát. So we go to the menu users Bemegyünk a felhasználók menübe, and add 2 users. és hozzáadunk 2 felhasználót. Felhasználó névnek az tulajdonos 1, tulajdonos 2 nevet adjuk.
I will set some easy codes. És a könnyen megadható kódot adunk meg nekik, hogy csupa 2-es lesz az 1-es mókusnak a kódja, csupa 3 a 3-as. So the first owner don't have the access for the Ugye az second shop. első tulajdonosnak ugye látod ki van választva a pipával, nincs hozzáférése a másik bolthoz, a második bolthoz, és a második boltosnak pedig az 1-es bolthoz. And the second one, we exclude the shop one from his permission. When we are in the users, we can set the different authority levels of the users, so you can fit to your needs. Maybe you, in some examples, you will need some users that has only temporary access to the object, etc., etc. So all those things you can fit in the Integra panel as well. Amikor a felhasználói menüben vagyunk, akkor ugye minden különböző jogosultsági szinteket tudunk megadni az egyes felhasználókhoz, kívánság szerint, hogy mihez férjen hozzá, hogy mit tudjon megcsinálni és mit ne. But the very common setting that you will, I think, use the most is the simple user. De a leggyakoribb beállítás, amit valószínűleg a legtöbbször fogtok használni, az az egyszerű felhasználó, a 26-os. It means when the user has this option activated, when you press code and hash, you will not go to the menu and choose which partition I would like to arm. It will arm and disarm all the partitions where I have the access. Tehát, hogyha ez a jelölőnégyzet aktivál, vagy be van jelölve, akkor ugye, amikor a billentyűzeten megadja a kódját az ember, és ezt egy kettős kereszttel megerősíti, akkor nem a menübe fog bemenni, és választhatja ki azt, hogy mit szeretne illesíteni, meg mit nem, hanem automatikusan az ő hozzárendelt partíciók vagy területek élesednek, vagy hatástalanodnak. Okay, so we've created our owner 1 and owner 2. Szóval létrehoztuk ugye az 1-es és a 2-es tulajkát. So we can write the settings to the panel. És most felírhatjuk a beállításokat ugye a panelre. On the menu system state, a menünél a rendszerállapot fülön, ez a kocka háromszög karika. you can do some diagnostic and see what are the state of the system and check if everything is working correctly. Tehát ezen a fülön el tudok végezni egy rendszerdiagnosztikát és megnézni, hogy mi hogy működik és rendben van-e minden a rendszerrel. So we have information about the partitions, about the zones, Ugye itt információt kapsz a partíciókról és a zónákról, about the outputs as well, a kimenetekről is, and what's going on, list of the troubles in the system. és hogy mi történik a rendszerben, a hibalistát is itt kapod meg. So we can test what's going on. Teszteljük, hogy mi történik. Owner number 1, go home. 1-es tulajka hazamegy, most megy el, And shop is activated. és az ő boltja ezzel aktiválódott, élesedett. Owner number 2, going home. 2-eske is hazamegy, Get the exit time on his partition. megkapta a kilépési időt a partícióján, And it also automatically triggered the exit time on the partition type N. és ez automatikusan ugye elindította a kilépési időt a másik partíción is, és befejeződött, és minden éles. And on the morning we go to the corridor. És reggel bemegyünk folyosóra, Look at entry time. megvan a belépési 30 másodpercünk, And owner number 1 go to his shop. 2-eske bement a boltjába, And shop number 2 remain armed.
Bocsánat, 1-es kement a boltjába, és a 2-es az ugye élesítve maradt. So quite useful function. Eléggé hasznos funkció, I think quite easy to do. nem is túl bonyolult megcsinálni. And what is the difference with the follow and follow or? És így mi a különbség az AND, tehát az és-es kapcsolód, logikai kapcsolat és a vagy-lagos logikai kapcsolat között? So now we have the situation that the corridor is a common lagger of the both of the owners. Tehát most az a helyzet, hogy ugye a folyosó az mindkét tulajnak közös területe. The owners doesn't trust each other. They say, okay, our lager will be available only if I'm in the shop and you are in the shop as well. De a két tulajka nem bízik egymásban, és azt mondják, hogy csak akkor működhet a történet, ha mindketten ott vagyunk, mert ha te ott vagy, akkor én nem engedem, hogy az hatástalanítva legyen. So owner number one go home and automatically this partition, this lager was armed as well. Tehát az egyes tulajka hazamegy, és azonnal élesedik a folyosó is. So it's not possible to enter it without disarming both of the partitions. És nem lehet oda belépni mindkét partíció hatástalanítása nélkül. Both shops are disarmed, then we can go to lager and get some goods from there because we are not trusting each other. Mindkét both shops are closed? Open, Okay. not armed. Okay. Tehát, hogyha mind a két üzlet hatástalanítva van, akkor ugye mehetünk a közös folyosóra, mert egyébként nem bízunk egymásba és nem engedjük. Okay, we will need to add some equipment, so another detector. Hozzá kell adnunk még néhány berendezést, egy újabb érzékelőt, a hosszúkás fehér doboz sárga szélével. So go to the hardware Menjünk a hardware fülre, and go to the ACU 100. és menjünk a bővítő modulok közül az ACU, vagy az ACU 100-ra. Most már nem használt lesz. Hát igen, majd Will they also need some? Will they also need some? Yes, but probably have. Esetleg van jó szakembernél mindenkinél van egy csavarhúzó? Van olyan asztalcsíkunk, ahol nincs csavarhúzótok? Mert szerzünk, csak kezeket föl, ha valakinek kell egy... So, to open the detector, Az érzékelő kinyitásához here we have the screw. van egy pici csavar. Screw it, and it will open. Kicsavarod és felnyitod a vezetőt. Ja, el kell fordítani. And you have to Show me. holders. Van két fülecske, ami tartotta az egyik szélét az eszköznek. Press it, Azt lekattintod, and we have the és kijön a panel. remote. Normally you will place this on the wall. Ugye normál esetben a szappantartó alját a falra szereled, When everything fits, just add the electronics. minden helyén van, az elektronikát bepattintod a helyére, és visszazárod a fedelet. What is quite interesting, you have also the moving mirror inside the detector. Ugye, ami érdekes, hogy van egy mozgó tükör a detektor belsejében, So you can fit
the creep zone. The zone under the detector. Be tudod állítani a kúszózónát, vagy a kúszási zónát. Kúszás elleni védelem. Az még jó. Köszönöm. Someone need the Kell screwdriver? valakinek még csavarhúzó, vagy megvagytok? Okay. Only I was not prepared. Csak ő nem volt csavarhúzóval felkészülve. That some had to be handed out. But... So, on every wireless device, you have the unique serial number. Minden vezeték nélküli eszközön belül találsz egy egyedi sorozatszámot. This number is used to add it to the system. Ezt a számot fogjuk felhasználni ahhoz, hogy őt hozzáadjuk a rendszerhez. So, click the new device. Rákattintasz az új eszközre. Okay. Yeah. In our case, we know that we have the factory setting, so everything is empty. But if you have the working system, the good behavior is always to read the settings to make sure that you read all the information from the modules. So not to delete the other detectors that was added previously. Mivel ugye most gyári beállításunk van, és minden üres, ezért egy lépés kimarad, de normál esetben, amikor ugye egy használatban lévő eszközre telepítesz, akkor mindig fontos kiolvasni a beállításokat, hogy ne töröld ki a régieket, ahhoz, hogy tovább lép és meglegyen minden adat. Now with the new device. Most megyünk egy új eszközzel. Put the number. Put the serial number. Yeah. A sorozatszámot beírod a megfelelő helyre. And insert the battery. Insert the battery, or if you inserted previously, then close and open tamper. És ezután tedd be az elemet, de ha betetted az elemet korábban, akkor pedig nyisd ki és zárd be a szabotás kapcsolót. In case of this detector, it's quite tricky because we have two tamper switches. Ennél az érzékelőnél ez egy kicsit trükkös, mert két tamper kapcsoló van. One is hide here. Az egyik ottan rejtőzik. We have this plastic here. Van ott egy kis műanyag. It's removable, so if someone will try to force deattach it from the wall, it will trigger the tamper. Az egy levehető rész, amit hogyha valaki le akarja tépni az érzékelőt a falról, akkor az ugye elmozdul és beindítja a szabotás kapcsolót. The second one is on the front. A második az elején van. When someone will try to open it, Ha valaki megpróbálja kinyitni az eszközt, akkor sikít. Open the front cover. And you said if the battery was inserted before, then you open and close tamper switch. Which one, both? Or just one of them? Both of them need to At be the same closed. time? Only one will be enough, but the second one needs to be closed. So for example, attach like this, close and then open. Okay. So better will be to remove the battery and Easier. Szóval könnyebb úgy az egész művelet, hogyha nem teszed be előre az elemet, hanem csak a sorozatszám beírása után, mert egyébként mind a két tamper kapcsolót nyomkodni kéne, illetve ha már fönn van a falon, akkor tehát meg kell nyitni, meg zárni a köröket, tehát könnyebb az elemet utólag betenni. So when the information about the device is good, so we can click OK, yes, this is the device that I want to do. So when you type serial number in, it will automatically know the device type and tehát amikor bekerül a sorozatszám a megfelelő rubrikába, akkor automatikusan megmutatja neked, hogy milyen eszközt csatlakoztattál, és akkor bekerült az első helyre, vagy az adott helyre az eszközöd. When we add it, it will give us the information. The battery is not in yet, but soon. Okay, waiting. Okay. So this message.
Yeah? Just waiting. Megvagytok? So it's like writing in the serial number, putting in the battery, and then okaying that it's When it will give you the information, detected the devices, device with this serial number, and click OK. He just figures that the order is important. That first you type in the number, then press the buzzer in, and then you get the information. Okay, waiting for the rest to this point that we get this yellow. Mehetünk, srácok? Igen. It seems we can go on. Okay, so after adding the detectors, we will get this information that the number of device changed is necessary to perform the identification process. Miután hozzáadtuk azokat az érzékelőket, amiket kívánunk, meg fog jelenni, ugye, ahol ez a sárga csík, a piros felirattal, ami szerint az eszközök száma megváltozott, szükség van a modul azonosítási eljárás elvégzésére. Because the ACU doesn't have at the start any inputs, so doesn't get any inputs from the panel. Mivel ugye ez a vezeték nélküli eszköz semmiféle inputot tehát nem kap a paneltől az elején. And it will reserve the space by the 8 zones. És fenntartja a helyet a 8 zónának. If you have one detector, it will take 8 zones. Hogyha van egy detektorod, akkor 8 zónát fog használni. And it's reserved for the rest of 7 wireless devices. Excuse me. So it's reserved the space Yes? for the rest of the 7 wireless devices. Okay. És akkor fenntartja a helyet a többi 7 vezeték nélküli eszköz számára. Yes, even if you have one wireless device, 8 zone will be occupied. Még akkor is, hogyha csak egy vezeték nélküli eszközöd van, akkor is 8 zónát fog lefoglalni, mert meg akarja őrizni a helyet a többinek. So you have to remember this, and better is to buy bigger Integra Úgyhogy ezt semmiképpen se felejtsétek el, az a legjobb, ha nagyobb Integra cuccokat. 128-ast mondjuk. You can click the button from here, identification. Where did you click it? Here. Az alsó részen a túloldalon látjátok az azonosítási gombocskát, azt megnyomjátok. You'll get this information, expand the module's identification, okay? Megkapod azt az infót, hogy a bővítő modul azonosítása a sikeres. And you will get the information what was changed. So what information was read from the panel. És megkapod azt az információt, hogy milyen információt olvasott ki a panelről. Click next. Rákattintasz a következőre. Okay. Leokézod a kis ablakot. And you can see now it's zone number 9. És látod, hogy ez most a 9-es zóna. Why 9? Because 8 of them we have on the PCB. Miért a 9-es? Mert hogy 8 az rajta van a panelen. If we will add another wired zone expander, Tehát ha most hozzáadnánk egy vezetékes zónabővítőt, and the address of the expander will be higher than ACU, the next zone that will be taken by the expander is number 17. És hogyha annak a zóna száma nagyobb, mint a vezeték nélküli, akkor a 17-estől kezdődne az ő számozása. Because now zone number 9 is connected, but zone number 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 is reserved for the devices. Ja, mert most a 9-es zónát elfoglaltuk, de a következő hetet, tehát 17-ig még lefoglalja magának a vezeték nélküli, tehát a 18-astól a következőt onnan fog... Tessék? 16-ig? 16-ig, bocsánat, igen, és 17-től lesz szabad a következőhöz. Egy bővítő csak 8 zónát tud kezelni? One extender can handle 8 zones? Yes. Wired one. Vezetékes. But this one ACU, up to 48 devices can be connected to it. De ehhez a vezeték nélkül ez maximum 48-at tudsz csatlakoztatni. But we have connected to the Integra 32, so we have 24
free, so only 24 devices because no space. De mivel most ugye a 32-eshez csatlakozunk, ugye annak 24 szabad kapacitásra van, tehát max addig tudunk nyújtózkodni. That's why Krzysztof also said bigger Integra, because, for example, Integra 64 has 16 inputs on the PCB, so you have 48 left. So all of them you can make the wireless. Yes, the bigger the better, always. Ezért Krisztof ezért mondta, hogy vegyetek nagyobbat, mert ugye a következőnél 16-ot használsz és 48 alatt szabadul, de minél nagyobb rendszered van, annál több szabad kapacitásod lesz. Ezek szerint ő 8-asával foglal mindent, Így van, 9. eszköznél foglalja. Akkor még egy 8-ast. So it occupies 8 by 8. So after 8 is occupied, then it starts from the 9. Next 8, yes. Következő. Yeah, igen, a következő 8-at. So here we have the information. How did we program the detector? Itt a típus alatt látjátok az információt, hogy hogyan programoztuk az érzékelőt. Let's go back to our zone programmation. Visszamegyünk a zónáink programozásához. We have the wiring type no detector, so it will be not working at the moment. Most a vezetékezési típus azt látod, hogy nincs érzékelő, tehát most nem működik. When we have the wireless devices, we can choose NO or NC. Tehát amikor vezeték nélküli eszközt csatlakoztatunk, az NO és az NC közül választhatunk. It doesn't matter. Tök mindegy. In this configuration, only the movement, so only the violation will be sent. Ebben az esetben csak a mozgás, azaz a sértés küldődik el. If you open the cover, tamper will be ignored. Hogyha kinyitod a burkolatot, akkor a szabotás kapcsolót nem veszi figyelembe. And also you will get this information, no tamper. És ezt az infót, ezt látod a típusnál, hogy a szabotással most nem foglalkozik. When we go EO and C, or EO to EO and O, doesn't matter. Az EOL NC-hez, a két EOL NC-hez vagy NO-hoz megyünk. We will get the violations and the tamper as well. Akkor a szabotás is bekerül a rendszerbe, és nem csak a mozgás. Okay, back to the settings. Vissza a beállításokhoz. So we have the information about what type of detector is it. Tehát látjuk az információt az eszköztípusnál, hogy ez milyen típusú érzékelő. ABAX is a two-way communication system. Az ABAX ez egy kétirányú kommunikációs rendszer. So the detector send the information to the panel, but also receive the information from the panel as well. From the detector. Yes. Tehát ez kétirányú rendszer. Tehát a panel infót küld az érzékelőnek, és az érzékelő is infót küld a panelnek. So when you arm the partition where the detector belongs, it will know about it and then will send the violations immediately. Tehát, hogyha élesíted azt a partíciót, ahová ez az érzékelő tartozik, azt követően, az élesítést követően azonnal érzékeli, hogyha ezt megsérted, és azonnal vissza is küldi az infót erről. If the partition is not armed, it will send the periodical information every 12, 24 or 36 seconds, up to you. Tehát, hogyha It is signal like I am alive. Okay. Tehát, hogyha a partíció hatástalanítva van, akkor időnként 12-24 vagy 36 másodpercenként életjelet küld a rendszernek, hogy még meg vagyok, működöm. Always active means no matter if it's armed or no, I will always send the violations immediately. A mindig aktív beállítás azt jelenti, hogy függetlenül attól, hogy az érzékelő maga be van-e élesítve vagy sem, mindig elküldi a zónasértést. But of course, if there will be a lot of violations, it will shorten the battery life. De nyilván, hogyha sokszor sértődik meg szegény, akkor az rövidíti az aksi élettartamát. For example, in the shop, when the traffic of the people is very high,
the battery life will be shorter. Nyilván egy olyan helyzetben, ahol ez mondjuk egy boltban van felszerelve, ahol marha sokan mászkálnak, akkor valószínűleg alacsonyabb lesz az aksi élettartama. Hogyha nagyon használjuk meg, ha alig. What is about the length of the lifetime if it's barely used or if it's used like violated all the time? We can say starting from 8 years up to 1 year. Hát 8 év lehet a legjobb eset, és egy körül már az akkor a foci csapat rohangál. That's good. He likes it. Additional, we have this echo mode. That means the periodical transmission will be every 3 minutes and will extend this battery life up to 8 years. Van még itt a legvégén egy echo mód, amit be lehet x-elni, akkor 3 percenként küld életjelet az eszköz, és akkor viszont meg lehet hosszabbítani az élettartamat, akkor 8 évre is. We have the option filter. Van egy szűrő opció. So you can set how many transmissions will be lost before I will give you the information there is a loss of the connection with the device. A filter alatt, a szűrő alatt be tudod azt állítani, hogy hány adatküldési csomagnak kell ahhoz elveszni, hogy ő már szóljon arról, hogy megszűnt a kapcsolat, vagy elveszett a kapcsolat a központtal. So the time, in this configuration, the time needed to trigger the information that the battery connection is lost, it's like... Tehát ugye mi esetünkben 36 másodpercre van állítva az adatküldés, azt megszoroztuk a 33-mal. Azt felosztottuk 60-nal, és ez körülbelül azt jelenti, hogy körülbelül 20 perc után szól az eszköz, hogy elvesztette a kapcsolatot a központtal. If there will be no communication in 20 minutes, any communication, that means that panel give you the trouble, I lost the connection with specific detector and which one. Tehát, hogyha 20 percig nincs kommunikáció a panel és az eszköz között, akkor közel 20 perc elteltével szól a panel, hogy elvesztettem az egyik. Or someone steal the detector. Szól a panel, hogy elvesztette a kapcsolatot az egyik eszközzel, vagy valaki lenyúlta az érzékelőt. But probably before that will trigger the tamper. De az is lehet, hogy előtte tamper kapcsoló, majd bekapcsol. Of course you can set those times fitted to your needs on the object. De nyilván az objektumban szükséges feltételeknek megfelelően tudjátok ezeket az időket beállítani. What is quite interesting and nice feature in the wireless detectors, you don't need to go to the ladder and then set the sensitivity, you will do it remotely. Ami egy szintén nagyon kényelmes funkciója az ilyen típusú vezeték nélküli eszköznek, hogy nem kell minden alkalommal oda csattogni kicsi lábadon az eszközhöz, kinyitni és beállítani az érzékenységet, meg tudod állítani a szoftveren keresztül. In this configuration, from 1 to 3, we have low sensitivity, medium or high sensitivity. You can also set this configuration remotely, like we can send the command to the detector to change the sensitivity. Igen, távolról is lehet beállítani az érzékenység beállítást. Igen, hallottam, azért kérdeztem meg. Nem, még gyorsan meg is kérdeztem. Tehát 1 és 3, vagy 1, 2, 3 érzékenység van, ugye az 1-es a legalacsonyabb, a 3-as a legérzékenyebb. Szeretném megkérdezni, hogy ennek a merülését jelzi. Igen. És hogy a felhasználó saját maga tudja csörgeti az előtt. Nem. Nem tudja, mert ugye kinyitja a szabotást, meg szervizmódba kell helyezni minden a szabotást. And if the user can replace the battery by themselves, Tamás said no, installers should come and change the replace the battery. Because you need to enter service mode to pretend the triggering the tamper alarm.
Be kell lépned az elemcseréhez a szervizmódba, hogy ugye a tamper kapcsolót addig ne sikítson, és ezt a felhasználó nem teheti. Praktikus, ha nem teheti. Hát ha csak nem a sajátodat otthon, de akkor meg nem kell. You can give to user service code, but it's a very big risk. Azt mondja, hogy odaadhatod a service kódot a felhasználónak, de hát azért az egy kisebb kockázat. We have also very strange field temperature correction, and it's the movement detector. Why for it? Van egy érdekes beállítási mód, a hőmérséklet korrekció, de hát hiszen ez egy mozgásérzékelő, akkor az minek? I will go to the test menu. De bemegyünk a tesztmenübe. As you can see, it has inbuilt temperature detector that you can use for some presenting what is the temperature on the specific room. Látod, hogy van egy beállított hőmérséklet, amit az adott helyiség hőmérsékletéhez képest lehet állítani. Or if you have Integra Plus series, you can use it to control the output thermostat. Vagy ha például van egy Integra Plus eszközötök, akkor a termosztát kimenethez is tudjátok ezt kötni. This temperature can be shown on the mobile application, touchscreen keypad or sensoric keypad. Ezt a hőmérséklet kijelzést láthatjátok az alkalmazásban, a billentyűzeten, vagy ahol még? Nem érintőképpen, érintő. Tehát az, ami kijelez, azon látszik. So whatever shows you the information about the system, you can see the temperature as well. Yeah. Tehát ami mutatja a rendszert, az mutatja a hőmérsékletet is, hogy egyszerűbb legyen. So temperature correction is, I can add, for example, oh, this temperature is not correct because it's hung in 2.4 meter, so I can do the correction like -2 degrees, show me -2 degrees, or show me +1 degree. Tehát a hőmérséklet korrekció funkció az arra való, hogyha például ez az érzékelő mondjuk 2,5 méterre van szerelve, és tudod, hogy ott melegebb szokott lenni, mint a szobában, vagy melegebbnek látszik, akkor beírod a korrekciót, hogy légy mutasd, hogy ez 2 fokkal kevesebb. Tehát ne az valós mutasd 2,5 méterre, hanem a 2 fokkal alacsonyabb számot szeretnék látni. We have also information about the signal level at the moment. Van információnk a jelszintről is, a jelenlegi jelszintről. And connection quality means how many packages was sent and received. És a csatlakozás minősége azt mutatja meg, hogy hány csomagot küldtünk el, és hányat fogadtunk. So the 100% means that we didn't lost any package from the transmission. A 100% jelen esetben azt jelenti, hogy az átadás átvitel közben egy csomagot sem veszítettünk el. Additional, we have some plots showing us some. Ennek kiegészítéséképpen látható egy táblázat akár, vagy táblázatosan megmutatja, hogy mikor volt csomagküldés, és az hányszor sikerült. If we will have time, I will later on show some advanced diagnostic via the ABAX tool. But later on, first we need to do the Integra. Hogyha lesz időnk, egy kicsivel később fog mutatni nekünk néhány haladó diagnosztikai módszert vagy lépést az ABAX-szal kapcsolatban, de egyelőre maradjunk az Integránál. Okay, so because we will be playing with the detector, please set the communication period for 12 seconds. Mivel most ugye játszani fogunk az eszközzel, légy szíves, állítsátok a kommunikációs periódus 12 másodpercre. Because this information that the partition is hung will be sent after this 12 seconds, something like that. Mert akkor így az információ 12 másodperc után elküldésre kerül. We have also the key fob on the desk, so we will also add this one to the system. Van egy távirányító is az asztalotokon, amit most hozzá fogunk adni a rendszerhez. And you need another screwdriver? Yeah, could be the same. Igen, ez ugyanaz, a van húzó is lehet.
We also have to pay attention in the time that we consulting and metering the battery. If we still have to pay attention on when to put the battery in or not. No, Previously. no. Just insert the battery. Itt nem kell foglalkozni After az that, we will add it. aksi berakással, most tegyétek be az aksit is, vagy az kis elemet, és hogy utána hozzáadjuk a rendszerhez. Adding key fob is by pressing the button. A távirányító hozzáadás az majd a gombnyomásával, az ő gombocskájának a nyomásával történik. Ez amikor nincs keresztványos. Okay, the key fob we will adding in the menu. Users, key fobs ABAX. A távirányító hozzáadást a menüből, a felhasználói részen, tehát a harmadik résznél, a legördülő menüből a távirányító hozzáadásnál fogjátok megtalálni. The same as with detector, first read the data. Ugyanaz történik, mint az érzékelőnél, először olvasd be az adatot. You want to add the new. Hozzá akarod adni az újat, akkor megnyomod a új gombot. And now the radio unit is waiting for the key fob. És most a rádiós egység ugye arra vár, hogy megérezze, hogy megnyomtátok a távirányító gombját. Here will be quite tricky because we need to synchronize, not do the same operation at the same time because we will add each other the key fobs. Most oda kell arra figyelni, hogy ne egyszerre nyomkodjuk a gombot, mert minden távirányítót mindenhova hozzá fogunk adni, úgyhogy mindig egyszerre csak egy valaki. To make sure that you have the proper key fob. Annak érdekében, hogy biztosan azt a távirányítót ad hozzá, ami hozzá kell. Inside you have also the serial number. Belül megtalálod ennek a sorozatszámát. And I say this is not mine. És ez nem az övé. Okay, try again. Megpróbálja még egyszer. No, Everyone is not trying. mine. Okay. Van, akinek sikerült a sajátját hozzáadni? Now it's mine. Okay, this one is mine. Van a kérdés, hogy az elején kutattak, hogy az összes infót, minden napon külön ki kell olvasni. Annyi van, hogy ezeket, mint a távirányító, ezeket maguknak adott modul tárolja. Tehát maga a központ nem tárolja a vezeték nélkül érzékelőknek az adatait, azt külön ki kell olvasnod, de alapvetően elég, tehát unblock, az egészet kiolvasnod. Ami rádiós, az mindig... A rádiós az például az adott modul tárolja, így van, tehát ha van egy modul, amihez már van föltanítva érzékelő, azt átviszed máshová, akkor viszi azokat a beállításokat magával. Tehát igen, az külön, mert ugye a felső gomba csak a központból olvasó víz. Ugye itt meg csak az adott modulból. Of course, on the situation like we have here, easier way will be like putting the serial number and just write it to the panel. But I would like to show you that it's possible to do it simple way. Tehát az az egyszerű, hogy megnyomod a gombot, a cucc meg tudja, hogy te voltál az, de amikor ilyen helyzet, ha mindenki minden távirányítót folyton nyom, akkor nyilván az is működik, ami korábban, hogy fogod a sorozatszámot, beírod a helyére, és már meg is vagy. És akkor nem vetted fel a többit, vagy a szomszéd távirányítója nem lesz jó hozzád. Csak meg akartam mutatni, hogy megy ez egy gombnyomásra is. Okay, so we have added. We have also the information, which is quite useful. When there is something with this red symbol, that means this is set in the program. You didn't save it. Save this to the panel.
Tehát amikor ebben a táblázatban piros alapon látod a sorozatszámot, akkor azt az információt kaptad meg erről, hogy fölraktad már a zónára, de még nem mentetted el a panelen. I click the right button. Rányomsz az írás gombra, eltűnik a piros, és már tudod, hogy ez már is van mentve. Now we know that this information is in the panel. És most már tudjuk, hogy ez az info rákerült a panelre is. Okay, how to program the functions on the key fob? Hogyan programozzuk be a távirányító funkcióit? Here you just set which zone will be violated. Itt azt állítod be, hogy melyik zónát kell megsérteni, vagy melyik zóna sértődik meg. So we will use the virtual zones of the panel. Most a panel virtuális zónáit fogjuk használni. So we have Integra 32, so I start for the zones that are at the end. És mivel 32-es integrával dolgozunk most, akkor ő az utolsókkal kezdi, tehát hátulról jön visszafelé. Fölírtuk ugye a panelre. Go to the zones. Bemegyünk a zónák közé. As you can see now we have like with the black color that those zones are in the system. És látni fogod, ugye feketével a zóna sor alján, a zóna lista alján feketével látszik, hogy ezek a zónák a rendszerben vannak már. If we are using the key fob, set it like an O or an C. Hogyha távirányítót használsz, akkor ugye N óra vagy N C-re állítsd be mindegyiket. Let's try if it's working. Kipróbáljuk, hogy működik-e. Yes, so we have. És itt a pöttyökben látod, hogy sértődtek a zónák. And probably the keep up is giving the chip. És jó eséllyel, ha nem kapcsoltuk még ki, akkor a billentyűzetnek csipog. And it is the reason why I set the more zones, the better. The bigger Integra, the better. Because every button of key fob will occupy the zones of Integra. És ezért is mondta, hogy minél nagyobb az Integra rendszer, annál jobb, mert ugye a távirányító minden gombja egy zónát fog elfoglalni. So we can program. I will check which some I have. So we will do that. This circle and this circle. Most az üres karikát és a teli karikát fogjuk használni. We will arm and disarm two partitions. Those are our two shops. Ezekkel a gombokkal fogjuk élesíteni és hatástalanítani a két boltunkat. So, zone number 28 and zone number 32. A 32-es és a 28-as zóna. One will be armed. Az egyik lesz az élesítés. Type number 80. A 80-as típusú és a 81-est fogjuk használni a 32-nél. Yes, so we have arm and disarm function. Van az élesítés és a hatástalanítás funkciónk. We have, instead of entry delay, we have the group and the type. Type 0 means normal arming without any additional conditions. 90% of cases. A belépési késleltetés
vagy részen van, hogy csoportos és nulla típus. A nullás az azt jelenti, hogy normális élesítés mindenféle egyéb faxni nélkül. When we go to disarm groups, amikor csoportok élesítése és hatástanítása részre megyünk, I can choose that group number 1 is shop 1 and 2. Itt tudod választani, az egyes csoport az a egyes kettes bolt. Number 3 doesn't matter because we are not arming disarming because it's done automatically. A hármassal azért nem foglalkozunk, mert ugye azt automatikussá beállítottuk. When you mark it, it will give you the pop-up, what is the name of the partition. Amikor bejelölöd, akkor egy felugró kis kockában megjelenik az, hogy miről is beszélünk, hogy az most éppen minek lett elnevezve, melyik partíció. So go back to our zones. Visszamegyünk a zónáinkhoz. Now we said that we will operate with group number 1, and our group number 1 is partition 1 and 2. Beállítottuk, hogy az egyes csoporttal fogjuk működtetni, amit pedig korábban beállítottuk, hogy az egyes csoport az az egyes és kettes zóna, vagy partíció. Right to the panel. Felhívjuk a panára, and check if it's working. És leellenőrizzük, hogy működik-e. Arming. Élesít. Yeah, it's okay. Sikerült. Was armed. And we got the alarm. Riasztás. I disarmed the system, but the alarm remained. Why? Hatástalanítottuk ugye a rendszert, de a riasztás ott maradt. Miért? Additional, I can give this button possibility to clear the alarm as well. Emellett megadhatjuk azt a lehetőséget is a gombnak, hogy a riasztást is levegye, törölje. Nem azt mondom, hogy volt egy diktálment, és azt mondom, As you can see, disarming also cleared the alarm. Tehát ugye a hatástalanítás egy füst alatt törölte is a riasztást. You can use keyfob not only for creating the arming and disarming the system. There are a lot of different possibilities that you can use the keyfob. Tehát elvirányított nem csak arra tudod használni, hogy élesítsd és hatástalanítsd a rendszert, hanem még nagyon sok más funkciót is tudsz neki adni. Let's do the function that with this triangle button, in our case number 30, we will control some external gate. A háromszög gombnak, ami most itt ugye a 30-as, mondjuk, hogy ő egy külső kaput fog vezérelni. So we will set it as 47, no alarm action. Beállítjuk a 47-esre, mint hogy nincs riasztási tevékenység. So no matter if it's arm or no, we can violate it and do some actions. Az élesítés vagy hatástalanítás alatt is teljesen mindegy, tudunk vele dolgozni. Go to the output. Elmegyünk a kimenetekhez. We will program our gate. Elprogramozzuk a kapukat. And the gate will be like the mono switch. Monoswitch típusút fogunk neki mondani. And the pulse will be like 2 seconds. És az impulzus az 2 másodperces lesz. We don't want to be activated from every zone in the system. Just our number 30. Nem akarjuk, hogy ezt bárhonnan lehessen a rendszerből aktiválni, csak a 30-as zónából.